Szóval nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Mester Tomi vagyok, és a Data Science jövője című előadásomat hallhatjátok most. Ugye a fő témánk az lesz, hogy hogyan lehet felkészülni a szakma szinte megjósolhatatlan változásaira, és a módszertan, amit használni fogok a mai webinárhoz, az egész egyszerűen az volt, hogy megkérdeztem olyan embereket, akik nagyon közel vannak a tűzhöz, nagyon tehát data science ügynökségvezetőket, senior data scientisteket itthonról, és megkérdeztem őket, hogy ők mit látnak, mi változott az elmúlt időszakban, milyen változásokra készülnek, és hogy ők hogyan készülnek, milyen stratégiákat követnek. Ezeket fogom megosztani, és lényegében erről fog szólni az egész webinárium, úgyhogy szerintem bele is vágok, és köszönöm szépen mindenkinek, aki ezen az szép nyári esti időponton itt van, és időt szán erre. Egy gyors uh, szolgálati közlemény data36.com per webinár. Ezen a linken tudtok kérdezni. Én igyekszem folyamatosan monitorozni. Itt tudjátok jelezni, ha esetleg bármi gond van a streammel, de én úgy látom, hogy rendben van a stream, illetve itt tudtok kérdéseket beküldeni. Ugye ezt már jeleztem korábban e-mailben többször is, egészen sokszor, hogy a Junior Data Scientist Akadémiának, és most fogjuk megnyitni ezt az utolsó 2025-ös akadémia tananyag megvásárlási lehetőségét, erről majd a webinárium végén beszélek, de hogy nyugodtan, tehát nem csak a webinárium témájával kapcsolatban, hanem az akadémiával kapcsolatban, vagy igazából bármivel kapcsolatban, amivel úgy látjátok, hogy én tudok segíteni, kérdezzetek azzal kapcsolatban nyugodtan. Úgyhogy data36.com per webinár, azt hiszem linkeltem ide a videó alá is, ez lesz a Q&A felületünk. Bele is vágok. Először is, hogy kiket kérdeztem meg, felvetítettem a képernyőre tényleg hazánknak a top data scientistjeit. Nyilván nem teljes a lista, tehát senkit, elnézést, nem akarok senkit megsérteni azzal, hogy azt mondom, hogy hazánk top data scientistjei, és nem látja magát a listán. Top data scientistek, de azokat, akiket én ismerek, vagy közelebbi kapcsolatban állunk. A képen láthatjátok, hogy kikről van szó, ügynökségvezetők, senior data scientistek, data science influencerek, és rajtuk kívül még volt 5 válaszadó, akik azt kérték, hogy az ő nevük ne jelenjen meg, tehát ők anoniman válaszoltak, és az itt felvillantott embereket is név szerint is akkor megnevezem őket: Zimmer Márton, Gáspár Csaba, Radó Laci, Kovács Gyula, Böjte Berta, Hodvogner Szilvia, Nagyrác István és Arató Bence, nekik nagyon szépen köszönöm, illetve köszönöm annak az 5 anonim válaszadónak is, akik azt kérték, hogy ugyanők megosztják a véleményüket, de nem szeretnék, hogyha ott lenne a nevük. A többieknek is direkt nem konkrétan idézethez párosítottam a nevüket, hanem ilyen nagy közösbe tettem ki, hogyha esetleg nem jön be valami jóslat, akkor ne őket kövezzék meg a következő 3 évben, vagy nem tudom, mennyire előre lehet egyáltalán jósolni. Illetve nyilván itt most bocsánat, hogy ilyen külön kiemelem magam, vagy külön teszem magamat, ez csak azért már, hogy nyilván az ő véleményük az én szűrőmön keresztül jelenik meg, tehát az, hogy én hogy értelmeztem, az van, aki nagyon-nagyon hosszan írt nekem e-mailre ilyen 2-3 A4-es oldalnyit. Abból, hogy én mit mutatok itt meg, az nyilván átmegy az én szűrőmön is, illetve nyilván én hozzáteszem erőteljesen a saját véleményemet is ezekhez a dolgokhoz, de fogunk azért tőlük is idézeteket nézni, úgyhogy nagyon izgi lesz. Bennem önmagában már az előadás megtartása nélkül is úgy éreztem, hogy baromi értékes és hasznos volt számomra ez az egész kutatás, beszélgetés, közös gondolkodás ezekkel az emberekkel, mert hogy volt egy csomó trend, amit tudtam, de így kimondva, így megfogalmazva most állt bennem össze a kép igazán. Úgyhogy mutatom is ezeket a dolgokat. Hát az első dolog talán nem meglepő, vagy valakinek, nekem egy kicsit meglepő volt, hogy úgy tettem fel a kérdést, hogy nem volt benne az AI, tehát azt kérdeztem, hogy mi a data science jövője, mire készültök, mi az a változás, amit vártok a következő 2-3 évben, az elmúlt 2-3 év alapján, és mindenki automatikusan az AI-ról beszélt, tehát hogy semmilyen egyéb gazdasági körülményt nem említettek, és ez szerintem jól mutatja, hogy még ha volt is recesszió, vagy van is recesszió most éppen, ugye ezt
már definíciós szinten is nehéz megítélni, de hogy akármi van, mindenki úgy gondolkodik, hogy a gazdaság alapvetően ciklikus, tehát hogy annak nem lesz hosszú távú hatása, amitől mindenki fél, tart, lehetőséget lát benne, vagy éppen amire építi a jövőjét, az mindenkinél az AI. Tehát, hogy az AI az, ami paradigmaváltás, pozitív vagy negatív, az meg kiderül hamarosan. De hogy az AI-ról van szó, és hát az AI kapcsán ezt most csak pont azért ezt screenshotoltam ki, mert minden nap kapok ilyen e-maileket, ilyen mindenféle influencerektől, mindenféle hírleveleken. Ez pont hétvégén volt az egyik aktuális, Justin Welsh, AI is coming for us. Tehát, hogy van egy ilyen hatás, hogy mindenki az AI-ról beszél, és úgy szeretnek ezek az influencerek nyomasztani minket. Azt gondolom, hogy készülni kell, és már most aktívan gondolkodni kell az AI-nak a hatásáról, de azt semmiképp sem szabad hagyni, hogy nyomasszanak minket. Ugye az ilyen hírlevelek azért általában arról szólnak, hogy valamit ezzel a nyomasztással megpróbálnak nekünk eladni, szóval én azt mondom, hogy azért, ha más nem, akkor ugye a hírportálokon egy kattintást, és azt, hogy megnézzük a reklámot, tehát hogy azért azt nagyon érezni kell, hogy van egy ilyen erőteljes AI hype, és sok mindent mondanak az AI-ról, ami nem igaz, nem úgy igaz, nem tudjuk, hogy igaz-e, és elég szenzációhajház dolog. Szóval akinek esetleg ilyen AI szorongása van, hát most ez tudom, nem a legjobb, vagy a legegyszerűbben betartható tanács, de annak üzenem, hogy ezért nem kell szorongani. A kicsit talán egyetlen tanács, amit tudok adni, az egy ilyen információdiéta, mert ahogy mondtam, ezek az influencerek, meg mindenki, aki a médiában mozog, szeretnek nyomasztani az AI-jal egy kattintás miatt, úgyhogy ennek nem kell bedőlni. Egy másik erős idézet az egyik válaszadótól, amikor kérdeztem, hogy mit jósol a következő 2-3 évre, az az, hogy fogalmam sincs, az elmúlt 2-3 év arra tanított meg, hogy vége a 2-3 év múlva mi lesz jóslatoknak. Ezt csak azért emeltem be ide, mert ez egy disclaimer is, hogy nyilván most itt megpróbáljuk megtippelni a jövőt. A jövőt senki sem látja, meg mindig érdekes az ilyet 2-3 év múlva visszanézni, amikor tippelgetünk. Nem nagyon szokott minden bejönni belőle, de akkor is én azt gondolom, hogy egyrészt ebben a webináriumban nem az lesz a lényeg, hogy meg nem is az a cél, hogy megjósoljuk a jövőt, hanem azt, hogy most lássunk olyan trendeket, meg most lássunk meg olyan trendeket, amikre ha most reagálunk, akkor jobb helyzetbe kerülünk, majd, mint hogyha nem reagálnánk rájuk. Illetve a maga stratégiai részben, a 7 stratégiát, azt megpróbáltam úgy hozni, hogy teljesen jövő független legyen, tehát olyan általános stratégiákat hoztam, ami akkor is működik, hogyha nem tudjuk a jövőt, és hát ugye soha nem tudjuk a jövőt. Erre egyébként az Anti-Fragile könyvem volt az egyik legjobb forrás, amit nemrég azért újra lapoztam, ez egy kemény könyv, de mindenkinek ajánlom, nagyon hosszú, nehezen olvasható, de nagyon jó dolgok vannak benne. Ugye az Anti-Fragile az csak röviden, aztán mindenki olvassa el a könyvet, akit érdekel. Nyilván ide az előadásba kiválogattam belőle a releváns gondolatokat az előadás második felébe, de hogy az Anti-Fragile röviden az arról szól, hogy Taleb, aki írta a könyvet, ő 3 kategóriát különböztet meg. A fragile, azaz a törékeny állapotot, ami mondjuk egy tojásra ráteszünk egy súlyt, akkor az eltörik, tönkre megy. Ha van a robusztus állapot, mondjuk, hogyha egy betondarabra ráteszünk egy súlyt, azzal nem történik semmi, ellenáll, de ennyi. És van az antifragile, az a törékenynek az ellentéte, ami a súlytól kifejezetten növekedik, például ugye az emberi izomzat, hogyha arra ráteszünk egy súlyt, elkezd dolgozni vele, növekszik, felkészül arra, hogy még nagyobb súlyt tudjon felemelni. Erről szól az Anti-Fragile, egy csomó ilyen példa van a könyvben, és jól megmutatja azt, hogy hogy ez egy létező dolog. Az alcím is nagyon jó szerintem, Things that gain from disorder, tehát hogy azok a dolgok, amik az ilyen rendetlenségből vagy a káosz által növekedni tudnak. És ami fontosabb, hogy egy csomó olyan stratégiát ad, ami segít is abban, hogy az ilyen időkben, amikor azért sok minden törékeny, hogyan legyünk ilyen antifragile-ok. Úgyhogy
az talán így röviden a filozófiája a könyvnek az, hogy a kihívás az lehetőség, és ez így az AI korában szerintem egy nagyon fontos mindset váltás, hogy aki esetleg fél az AI-tól, az lássa azt is, hogy sokan félnek tőle, de ez egy kihívás, és egyúttal egy lehetőség is. Még egyszer a Q&A link, gyorsan rákukkantok, vannak-e kérdések? Nincsenek, ami azt is jelenti, hogy valószínűleg a streamnek a minőségével sincs gond. Ha van, akkor írjatok. Mm. És akkor vágjunk is bele. Tehát összefoglaltam ide a 10 trendet, amit ezek a senior data scientistek megosztottak velem, és a 7 stratégiát, amit ez alapján, illetve az Anti-Fragile könyv alapján összeraktam, illetve volt a stratégiák közül pár olyan, amit kifejezetten ezek a seniorok mondtak, hogy ők is ezt követik, úgyhogy az izgi lesz. A főbb témáink az az, hogy nyilván, hogy milyen skillek kellenek a jövőben, mi vár a leendő juniorokra, csökkene vajon az AI hype, kell-e még kódolni, tanulni, csökken, vagy nő a data science szakma keresettsége, és hogy ki hogyan készül már most. Mi vár a leendő juniorokra, azt nyilván a data szakmán belül értem, tehát itt minden a mai webináriumban a data science-en belül vonatkozik, azon kívül én kevésbé látok, meg kevésbé is akarom az anyagot vonatkoztatni rá. Kezdjük a 10 trenddel, és akkor ezek után nyernek értelmet a stratégiák is. Az első trend, amit többen is írtak, meg többen is mondtak a seniorok közül, hogy az AI felfelé húzza a data science-et, és ezt én személy szerint is tapasztalom, hogy utoljára ilyen mennyiségű megkeresés, vagy hogy az ügyfeleknek az ilyen szintű éledezése, annak ellenére, hogy én alapvetően maximum egy ügyfélprojektet szoktam egyszerre vállalni, az utoljára a Big Data Boom idején volt, és ezt van, aki szépen meg is fogalmazta, hogy a Big Data idején is mindenki Big Data technológiával akar dolgozni. Most is ez látszik, hogy ügyfelek, cégek, mindenki ki akarja próbálni az AI-t, és kit keresnek meg ezekkel? Hát jellemzően a data scientisteket, vagy valamilyen adatos szakmában dolgozó embereket, mert hogy fejben a data science-hez kapcsolódik az AI, és ez nagyjából így is van, annak ellenére, hogy maga a technológia az mondjuk nem ugyanaz, mint hogyha egy machine learning modellt implementálnánk, de hát eleve egyébként, aki AI-jal dolgozik, az például javarészt Pythonnal dolgozik, data scientistek is többnyire Pythonnal dolgoznak, úgyhogy ez itt egy elég erős összecsengés, meg hogy valahogy ez így tényleg így a data science szakmához kapcsolódik, hát valószínűleg az adatok miatt szervesen maga az AI felület, vagy ez az AI domain, és az az érdekes, hogy amikor megkeres egy ügyfél, hogy ő valamilyen AI megoldást keresne, akkor sokszor kiderül, hogy egyébként egy machine learning megoldásra gondolt, vagy egy olyan megoldásra, amit machine learning-gel meg lehet oldani, és a tetejére lehet, hogy kerül egy kis AI tejszínhabnak, de a torta maga az a machine learning, sőt, hát sokszor a tortában a tészta, vagy a leg súlyosabb része az egyszerű leíró analitika vagy statisztika. Tehát igazából az AI-nak van egy olyan szerepe, hogy felélénkíti a piacot, újra elkezdi az embereket, vagy még jobban elkezdi az embereket érdekelni a data science, és az AI ez egy ilyen hívószó, vagy belépő szó. Itt látni kell azt is, és ezt is többen megfogalmazták, csak egyik őjüktől emeltem ki, hogy hiába robbantak be az elelemek, az elvárt profitot és elégedettséget azért sokszor még nem érik el ezek a projektek. Itt, bocsánat, csak az irodában nevettetnek a kollégák, de most már elmentek, kár pedig be akartam hívni a streambe. Na mindegy. Szóval, hogy hiába robbantak be az elelemek, az elvárt profitot és elégedettséget sokszor nem érik el még ezek a projektek, és ez azért van, mert hogy igazából hát az első feléből következik, hogy az AI-ra üzletileg nem feltétlen van szükség, csak ki akarják próbálni a cégek, és hát ha alapon, hát ha találnak valamit ezekben a felfedezésekben. Úgyhogy erre azért figyelni kell, meg valószínűleg az AI hype az akkor tud fennmaradni, hogyha
tényleg ezek a projektek megtérülő befektetésekké válnak, tehát olyan AI-os megoldásokat tudnak a data scientistek szállítani a cégeknek, amiből a cégek közvetlenül profitálnak, de ez sokszor nincs meg. Minden esetre az AI tök jó belépő termék a data science felé, és emiatt húzza is a data science-et. Egy másik visszatérő gondolat, amit többen is mondtak, sőt, szinte ezt mindenki mondta, hogy láttunk már ilyet, és abból is jól jöttünk ki. Tehát a senior data scientistjeink azért nem félnek, mert ők 20 év alatt a szakmában már láttak hasonló ilyen paradigmaváltásokat. Talán annyira régi motoros data scientist nincs is, legalábbis az én ismeretségi körömben, aki még a számítógépek előtt már statisztikával, data science-el foglalkozott, de az biztos, hogy már a 70-es években is, és ezt megint csak az egyik szenyor mondta, gyönyörűen levezette, hogy már a 70-es években is megvolt ez a para, amikor megjelentek a számítógépek, és igazából ott sem vették el a számítógépek a matematikusok meg a statisztikusoknak a munkáját, hanem sőt, hát látjuk, hogy azóta még több munka lett, még gyorsabban tudunk feladatokat megoldani, de még több a feladat. És ez végig így volt, akárhogy fejlődött a technológia, ugye legutóbb, amire talán többen emlékeznek a Big Data idején, Big Data idejében is nem az lett, hogy hirtelen a számítógépek mindent megoldottak, hanem ott is még több data scientist, meg adatos munka jött létre. Úgyhogy láttunk már ilyet, és általában mindegyikből a data science szakma eddig jól jött ki. Nem azt jelenti, hogy ebből is jól fog kijönni, de az biztos, hogy egy kis pozitív hozzáállásra okot ad. Egyébként aki azt hagyj emeljem ki külön, hogy a leghosszabb választ a Radó Laci adta, és neki ezúton is köszönöm tőle, többet is fogok idézni. Ahogy mondtam, így a személyiségi jogok védelme miatt, ezt nem fogom mondani, hogy pont melyiket, de hogy neki nagyon, nagyon érdekes kis eszmefuttatásai voltak. Ezt az egyet mondom, hogy például ezt a 70-es évek számítógépeit, ezt is ő mondta. Egy másik gondolat, ez csak egy apróság, hogy az AI az valójában ugyanaz, mint a googlizás, legalábbis eszköztárban, csak gyorsabb. Ugye a googlizás, amikor kódolunk, az egy személyes produktivitási eszköz volt. Nem kellett nekem a dokumentációból kikeresni a megoldást, megnéztem a neten, vagy a Stack Overflow-n általában, vagy úgy Google-on rákerestem, hogy találkozott-e valaki azzal a problémával, amivel én, akár találtam egy kódblokkot, amit egy az egyben át lehetett ültetni az én kódomba, és egy kicsit mondjuk belenyúltam, és működött a dolog. Ez mondjuk igénybe vett egy probléma esetén 2 órát, most az AI-jal ez le tud redukálódni 5 percre, de valójában maga a metódus az nem más, csak sokkal-sokkal gyorsabb. Tehát, hogy az AI ilyen szempontból valóban ha csak a személyes produktivitás részét nézzük, például, hogy a kódolást hogy gyorsítja meg, vagy hogy hogyan tudok inspirációt szerezni, vagy tudásanyagot szerezni. Mondjuk egy másik példa, hogy nem elolvasok 10 cikket, hanem megkérem az AI-t, hogy foglalja össze annak a 10 cikknek a projektem előtt a lényegét, és akkor az alapján egy kis inspirációt kapok ahhoz, hogy én vajon mit elemezhetnék, és akkor gyorsabban meg vagyok. Szóval, hogy az AI ilyen szempontból sok esetben, meg sok tekintetben csak egy gyorsabb googlizás, sokat számít, hiszen tényleg az, hogy 2 órából 5 perc lesz, az rengeteg, sőt, hogy olyan nagy változás az ilyen szempontból nincs, csak még egy eszköz az eszköztárunkban. Viszont szintén ezt páran írták, és van, aki szó szerint ezt írta, hogy ha a haladó Python tudása fő skilled, akkor bajban vagy, ami azt jelenti, hogy és talán itt egy másik megfogalmazás, ez is nagyon-nagyon tetszett, hogy igazából már kódolás sem kell 10-es skálán 8-as szinten űzni, egy laza 3-as szintet a GPT már felhúz 8-asra, és tényleg így van, hogy most jött el azoknak az ideje, akik mondjuk nagyon erősek üzleti tudásban, nagyon erősek abban, hogy meglássák a projektben a lényeget, meg hogy ráérezzenek arra, hogy mit kell elemezni, de mondjuk a kódolásra kevesebb figyelmet fektettek, tehát hogy tényleg mondjuk azért el kell jutni egy 3-as szintre,
tehát hogy úgy korrektül kódoltak, de mondjuk lassan, meg nem annyira haladó szinten, meg nem annyira szép kódot írtak. Azt most ezt az alaptudást, ami nekik megvan, ezt a GPT hibátlanul felhúzza, újra faktorálja a kódot, megkeresi a haladóbb, gyorsabb megoldásokat, tehát hogy egy csomó mindenben tud segíteni, és ezt a tudást, ezt a haladó Python tudást ezt kiváltja. Azért azt jelezném, hogy azért nagyon zseniális ez a 3-asról 8-asra megfogalmazás, mert hogy ezt a középmezőnyt kicsit összehúzza, a 3-as és 8-as között levőket, de hogy mondjuk a 8-asról 10-es szintre eljutni, azt már megint nem fogja tudni a GPT megcsinálni. Azért nem, mert hogy ott olyan senior problémákkal, meg olyan egyedi problémákkal, meg olyan kreatív problémákkal találkozik a data scientist, amit még talán a GPT nem is látott. Ugye hasonlat lehetne ehhez, hogy mondjuk a kamionsofőrök, azok valószínűleg önvezető autók miatt, meg önvezető kamionok miatt egy idő után eltűnnek, de azok a kamionsofőrök, akik a jeges úton, a hegyek szerpentinjein is fel tudják vezetni, tehát ilyen nagyon egyedi, nagyon kihívást jelentő helyzetben, ritkán látott helyzetekben is fel tudják vezetni a kamiont, ott valószínűleg nem az AI fog vezetni, hanem ott egy ilyen expertet bíznak meg. Tehát azért a 8 és 10-es szint közötti Python szakértőkre azért szerintem még szükség lesz. De ugyanígy csak hogy újra hozzam ugyanezt az idézetet, ugyanúgy igaz az, hogy ugye nullából nem fog 3-ast csinálni a GPT, tehát az alaptudás az mindig kell. Erre egy tök jó mondást olvastam, meg sokszor szoktam idézni, hogy a ChatGPT meg az AI eszközök azok igazából multiplikátorok, tehát hogy a meglevő tudást megszorozzák, de nullából ugye akármivel is szorzunk, abból továbbra is nulla lesz. Tehát a kódolási alapok kellenek, és tényleg erre sok példát tudnék hozni a saját portfóliómból. Ugye például egyszer én Pythonban, SQL-ben, meg Bash-ben tudok kódolni, kicsit talán JavaScript-ben, de hogy egyszer így kitaláltam nagyképűen, hogy itt van nekünk már a ChatGPT, akkor lefejlesztek egy iPhone-os applikációt, egy iOS appot, és azért csúnyán beletört a bicskám. Tehát az, hogyha az ember még csak olvasni se tudja a kódot, abból nagyon nagy problémák tudnak lenni, illetve tényleg egy másik tapasztalatom, az egy előző webinárban meg is osztottam, hogy Python kódot is írattam ezzel a vibe coding stílussal a ChatGPT-vel, és bár zseniálisan jó kódot írt, de mondjuk az egész projekt alatt csinált 3-szor olyan nagy hibát, hogy azon a nagy hibán elvérezhetett volna az egész projekt. Tehát, hogy egy konkrétumot mondjak, most nagyon leegyszerűsítve, írnom kell, ez egy predikció volt, tehát előre akartam jelezni bizonyos viszkiknek az árát a jövőben, és ehhez ugye látni kell az elmúlt mondjuk 6 hónapnak a viszki árait, és akkor összehúzattam a ChatGPT-vel az elmúlt 6 hónapnak a viszki árait, megírtam neki, hogy húzza be egy sorba adott viszki elmúlt 6 hónapját, és véletlenül, ezt ugye nem vettem észre, csak amikor olvastam a kódot, vagy átolvastam a kódot, meg átnéztem, véletlenül a jövőbeli 6 hónapot olvasta be a ChatGPT, tehát hogy mondjuk 2022. január 1-et akartam prediktálni, és nem a 2021-es évet, hanem a 2022. február-március áprilist húzta be, az alapján tanította be a modellt, és nyilván ez a modell iszonyatosan jól teljesített, hiszen úgy próbálta megjósolni a jövőt, hogy már látta a jövőt. Tehát, hogy ilyen banális hibákat, nyilván megírtam a ChatGPT-nek, hogy figyelj, az ott kicsit gyanús nekem, hogy ott elrontottál valamit, vagy hát konkrétan megírtam, hogy mit, javította, jó lett, de hogy ilyenből meg csinált 2-3-at, amit tényleg olyan szintű, hogy egy juniort szerintem egy felvételi feladaton kivágnának egy ilyen hiba miatt. A ChatGPT beletette, tehát nagyon szépen kódol, de azt a szintet azt azért tudni kell, hogy tudjuk olvasni a kódját, észrevegyük a hibákat, meg úgy eleve, hogy tudjuk, hogy mit kérünk tőle. Illetve volt egy nagyon jó megfogalmazás szintén az egyik seniortól, aki azt mondta, ezt felolvasom az egészet, hogy akik az AI világában tanulnak programozni, adatot elemezni,
azok azt a fajta gondolkodásmódot, amit a programozás adni tud, egyfajta struktúrált probléma megoldást, azt igazából nem sajátítják el, és így később, mire szenyorabb problémákkal találkoznak, amiben nem tud nekik segíteni az AI, azt nem fogják tudni megoldani, mert nem tudják, hogyan szedjék szét, hogyan struktúrálják. Azt gondolom, hogy ez is igaz, hogy programozni nem csak azért kell, hogy meglegyen az alapunk, amire aztán lehet építeni, hanem tényleg azért is, mert ad egyfajta gondolkodásmódot, ami a data science-hez, meg ez az egész analitikus gondolkodáshoz elengedhetetlen. A hatodik trend az pedig az, hogy az általános data science alapok is kellenek. Tehát nem csak a kódolás, hanem valójában, ha végig gondoljuk, akkor alapszintre ugyanaz kell. Tehát, hogy alapszintre eljussunk, ugyanaz kell, mint ami eddig is kellett. Statisztika, kódolás, üzlet. A hangsúlyok eltolódnak, tehát hogy tényleg ez a kódolásból el kell jutni egy alapszintig, és utána már azt lehet erősíteni. Statisztikából talán ugyanez, hogy el kell jutni egy alapszintig, de ott már azért azt mondanám, hogyha az ember, amikor elmegy a senior irányba, akkor a statisztika az megint csak ott, az már nem csak egy eszköz lesz, hanem egy szemléletmód. Tehát, hogy ott rögtön kiszúrjunk statisztikai hibákat, meg torzításokat, ahhoz azért bele kell lásnunk a statisztikába, de mondjuk, hogy junior szinten ugyanaz kell, tehát az alapok, és akkor ami viszont iszonyat nagy hangsúlyt fog kapni a következő 2-3 évben, az az üzlet. Ennek ez amúgy már szerintem így is így kellett volna lennie, tehát hogy azért az üzlet az elsődleges kérdés, és ugye vannak ezek a kockább típusú data scientistek, akiket nem érdekel az üzlet, akiket az érdekel, hogy szép legyen a kód, jól működjön a modell, de az a helyzet, hogy a data science az egy döntéstámogató eszköz, és ahhoz, hogy döntéseket jól tudjuk támogatni, jó, meg kell érteni pontosan, hogy milyen döntéseket, milyen üzleti problémákhoz akarunk támogatni. Ennek egy csomó lába van, de hogy az üzleti rész az most, hogy a kódolás, meg a statisztika, meg az ilyen hard részek, hard skill részek, azok már egyre jobban segítve vannak AI által, az üzleti tudás az egyre fontosabb lesz. Tehát ugye ez a soft skill, ez az, amit nehezen tud az AI átvenni. És ez a hetedik trend, hogy nagyon-nagyon fel fog értékelődni, ezt is többen írták, az üzleti tudás, a domain tudás és a tapasztalat. Mindenki máshogy fogalmazta meg, a központi elem, amit mindenki mondott, az az üzleti tudás, a domain tudás és a tapasztalat az meg két külön szemszög volt, vagy két külön szempont volt. Az egyik az az, hogy a tapasztalat az abban lesz nagyon jó, ugye ezt írták, hogy még inkább felértékelődik, hogy jó kérdéseket tudj feltenni, és azt, hogy mik a zsákutcák és a best practice-ek egy elemzés során. Tehát, hogy aki már sok projektet látott, az fog egyszerűen találni, vagy az egyszerűbben, meg gyorsabban meg fogja látni azokat a problémákat, ami mondjuk az előző 3 projektből egyben, vagy az előző 10 projektből 3-ban előfordult. Ezt az AI nem feltétlen tudja. Vagy hát legalábbis én azt tapasztalom, hogy az ilyen szoftosabb részeket, hogy érdemes-e ezt elemezni, nem érdemes elemezni ebben a datasetben, akár amilyen intuíció jellegű megérzés is, azt az AI nem tudja kiváltani, tehát emiatt a tapasztalat az felértékelődik. Nyilván egyébként, hogy egyre több elemzést, meg egyre több adatot lát az AI, annál okosabb lesz ő is, meg annál több idézőjeles tapasztalata lesz, de az a fajta szakértői tehát amikor így mélyen benne van az ember egy projektben, azt szerintem azt nem tudja utolérni az AI. Hopp, innen kivágtam egy idézetet, pedig itt is volt még egy jó. Na, lehet, hogy később visszajön. Na mindegy. Az a lényeg, hogy itt még a domain tudásról egy szót szeretnék, vagy egy fél mondatot szeretnék mondani, mert azt talán itt nem hangsúlyoztam ki, hogy, hogy hogy most azért kicsit úgy működik a data scientist, meg én is úgy működök, hogy mondjuk amikor most legutóbb részt vettem egy projektben, akkor úgy voltam vele, hogy fú, semmit nem tudok erről a domainről, vagy nagyon keveset, de gyorsan felszedem ezt a tudást,
és akkor nem tudom, mondjuk 2 hónap alatt értünk el oda a kollégámmal, hogy azt mondjuk, hogy fú, ezt a domaint megértettük, de eddig is tudtuk alkalmazni a data science tudásunkat, és akkor most a kettőt összemixelve meg nagyon jót tudunk hozni. Ezt könnyen el tudom képzelni, meg többen is mondták tényleg ezt, hogy a jövőben ez úgy fog átalakulni, hogy, hogy akinél megvan a domain tudás, az ugyanúgy egy pár hónap alatt összeszedi a data science tudást, és ő lesz az adott domainnek a data scientistja a cégen belül. Akár mondjuk egy marketinges. És ugye mivel már mondjuk, ha ő 3-as szintre eljut a tudásával pár hónap alatt, onnantól már a 8-as szintet elérni a ChatGPT-vel az nem egy nagy mutatvány. Ugyanez igaz a többi alterületére és a data science-nek. De erre majd visszatérünk. Sőt, nem is sokára, mert a következő pontnál erről többet beszélek. Másik érték, ha üzemeltethető működő rendszereket tudsz építeni, ezt, ezt olyan kontextusban kell érteni, mutatom is az idézetet, aki ezt megírta, hogy ő azt írta konkrétan, hogy ő már most azt látja, hogy az architekt és engineering feladatok iránt tovább fog növekedni az igény, mert az ügyfelek üzemeltethető production ready rendszereket akarnak. Tehát ez arról szól, ez a válasz, meg arról szólt az ő álláspontja, aki egyébként annyit mondok, hogy ő egy ügynökségi vezető vagy tulajdonos, és hogy ő tényleg sok ügyféllel dolgoznak. De hogy én azzal egészíteném ki, hogy itt tényleg az, hogy az AI megcsinál valamit, és azt, hogy és ez nem feltétlenül, ugye a vibe codingnak is ez a kritika, hogy ez nem feltétlenül lesz egy teljesen üzembe helyezhető, működő rendszer, lesznek olyan edge amire az AI nem gondolt, nem tudja végig tesztelni, és legfőbbképpen nem tud felelősséget vállalni érte. Tehát az AI-t nem fogjuk kirúgni. Ha én egy data engineering vagy egy data architect vagyok, vagy egy data engineer vagy egy data architect vagyok, akkor én pedig felelősséget tudok vállalni érte, és hogyha én rosszul csinálok valamit, akkor engem kirúghatnak. Szóval nyilván ez egy másfajta hozzáállás. Mm, Úgyhogy ilyen szempontból szerintem az, hogyha valaki tényleg ilyen működő rendszereket épít, meg hát nem is szerintem, hanem ugye ezt a többen is mondták, de hogy logikusnak hangzik az, hogy ha üzembe is tudjuk helyezni a dolgot, amit az AI nem csinál meg, az még egy nagy érték lehet. Változtat az interfész, de ilyen is volt már, akkor nem erre a pontra utaltam, hanem az utolsóra, a 10-re. Ez egy apróság, ezt is 3-4-en írták, főleg azok, akik már azért régóta itt vannak a szakmában, és még annak idején láttak RapidMiner-t, meg Clementine-t, ezt többen is említették, vagy egyéb ilyen point-and-click eszközöket, hogy régen is voltak ilyen egyszerű eszközök, tehát grafikus eszközökkel össze lehetett húzogatni mindenféle elemzéseket. Nyilván nem annyira rugalmasan, meg nem annyira szépen, mint mondjuk Pythonnal, meg nem annyira egyedi elemzéseket lehetett vele csinálni, de módszertanilag nagyon sokat segített. Most lehet, hogy egy újabb ilyen változás jön majd hosszú távon, és amit ugye mondanak, hogy tudunk majd kérdezni az adatunktól, lehet, hogy az egyszer megérkezik, de hogy az is alapvetően csak olyan szinten, tehát ott az eszköz fog változni, és amiket korábban elmondtam, tehát ez a struktúrált gondolkodás, a statisztika mindset, vagy legfőbbképpen az üzleti hozzáállás, hogy meg a domain tudás, ezek ugyanúgy kellenek majd. És akkor talán, amit itt a legtöbb embert érdekel a streamben, az az, hogy hogyan változik a junior data scientist szerep. Én azt gondolom, meg ezt már konkrétan most is látom a kurzus résztvevőim között. Ugye ezt nem is mondtam az elején, hogy itt én nem csak a saját szemszögemet hozom, hanem tényleg az a több mint 400 kurzus résztvevő, akik Magyarországról elvégezték a kurzusomat az elmúlt 6-7 évben. Nekik is látom a karrierútjukat, látom, hogy hogyan kerülnek be junior pozikba, hogyan váltanak data science karriert, és ráadásul ezt az elejétől láttam egy ilyen trendet, és sokkal jobban azt látom, hogy főleg az elmúlt éves csoportban, mondjuk akik most végeztek 2025-ben, ugye náluk még nem nagyon indultak el a jelentkezések, de a 2024-es, meg talán a 2023-as csoportban is már azt látom, hogy egyre többen azt csinálják,
hogy Medior pozikra jelentkeznek, és amit megnyomnak a CV-jükben, meg amit kihangsúlyoznak, az az, hogy ők annak a területnek a szakértői. Tehát, hogy pont azt csinálják, amit mondtam is az előző pontokban, hogy a CV, tehát mondjuk valaki jelentkezik egy autógyárba data scientistnek, aki elvégezte az akadémiát, ő felszedte ezt a data science alaptudást, előtte pedig volt egy 4-5 éves tapasztalata az autógyártás bizniszben, és ő úgy tudja pozícionálni magát egy ilyen nincs pozícióra, ahol kevés data scientist van, hogy ő egy autógyártás data scientist, nagyon jól érti a domaint, nagyon jól érti a problémát, tud jókat kérdezni, sőt, van, aki ezt mondta konkrétan a résztvevők közül, hogy hogy is volt? Ja nem, ezt is Radó Laci mondta egy privát beszélgetésbe, hogy ő ugye a sales oldalról jött, és amikor átült data scientistnek, akkor ő pontosan tudta, hogy mik azok a kérdések, amiket ő a sales oldalon tapasztalt, hogy szükség lenne rá salesnek döntéstámogatásban a data science oldalról, és amikor data scientist lett, ezeket meg tudta csinálni. Tehát, hogy ő is tök jó üzleti hátteret hozott. Ugyanígy egy autógyártásban levő ember tudja hozni az autógyártásban szerzett tapasztalatát, arra ráültet egy data scientist tudást, alaptudást, amit utána az AI-jal felhúz egy viszonylag gyorsan egy Medior szintre, vagy hát kvázi azonnal egy Medior szintre, és sokan megkapták így a pozíciót. Tehát olyan szempontból talán azok lesznek a legnagyobb bajban, akiknek nincsen semmilyen alapdomain tudásuk, amihez tudnak csatlakozni, hanem rögtön egy junior data scientist szerepbe akarnak bemenni. Ezt hozzáteszem, hogy azért most még vannak junior data scientist pozik, tehát hogy ez a több, sőt inkább úgy mondom, hogy többnyire úgy vannak kiírva a data scientist pozíciók, hogy nem ilyen domain specifikusak. Tehát, hogy alapvetően így azért várják az embereket mindenféle domainből, de hogy itt van, és akkor még egyszer utoljára mondom, hogy tényleg Radó Laci sokat írt, hogy ezt köszi neki ezt, és ő írta, hogy nem lehet valaki sikeres generalista, marketing data scientistek lesznek, healthcare data scientistek lesznek, energy data scientistek, és így tovább. A specializáció LinkedIn headline-ok tanulsága alapján ma is megvan, de igazából még 100%-os az átjárás ezek között a domének között, ez meg fog változni. Ezt én is így látom, sőt egyébként tényleg, ahogy mondom, így most az elmúlt 2-3 év, inkább úgy mondom 1-2 év tapasztalat az az, hogy ez már most változik, tehát hogy sokan így tényleg bepályáznak Medior pozikat, domain tudás alapján fel is veszik őket, és hát ugye nem csak felveszik őket, hanem sikeresen helyt is állnak ezekben a pozikban, mert mindegy, már kifejtettem, hogy miért. Szóval szerintem értitek. Oké, és beszéltem a 10 trendről, most jöjjön a 7 stratégia, ránézek megint a kérdésekre, még nem jött be kérdés, úgyhogy, ja, tudom, miért nem jött be kérdés, mert még mindig az országváros form van föllőve, de bocs, most már tudtok kérdezni, viszont jól esik, hogy valaki jött Spanyolországból. De a London vezet még mindig. Na, szóval, hogyha fölmentek a data36.com per webinár oldalra, akkor most már tudtok kérdezni. Bocsánatot kérek, ott elfelejtettem lezárni a kérdőívet az elején. Tudtok kérdezni, a végén válaszolok mindenre, bármivel kapcsolatban, ami eddig elhangzott, meg úgy data science-szel kapcsolatban, amiben úgy gondoljátok, hogy tudok segíteni, kérdezzetek nyugodtan. Szóval 10 trend lement, jöjjön a 7 stratégia. 7 stratégia, csak még egyszer mondom, itt erősen inspirálódtam az Anti-Fragile könyvből, aminek tényleg az a koncepciója, hogy nem kell ahhoz látni a jövőt, hogy tudjunk készülni a jövőre, mert hogy vannak olyan stratégiák, amik anti-fragile tesznek minket, nem is robosztussá, ellenállóvá, hanem olyanná, ami által tudunk a káoszból is növekedni. Mm. Ebből mutatok hetet, ami részben reagál azokra, amit itt a kollégákkal beszéltünk, meg amit én gondolok, meg ami szerintem a data science-hez szervesen kapcsolódik. Nézzük is őket. Az első, talán ez egy alapvetés, de nem akartam, hogy ne kerüljön be,
hogy okosan, de integrálni kell az AI-t az eszköztáradba. Ezt csak azért mondom, mert tudom, hogy vannak olyan munkahelyek, ahol tiltva van az AI. Akkor is szerintem az, hogy az ember semmilyen szinten nem foglalkozik ezzel a témával, az hiba. Tehát, hogy ez hiányozni fog az embernek data scientistként a portfóliójából, vagy az eszköztárából, vagy a tudástárából. Azt gondolom, hogy az itt jelenlevőknek szerintem a 99%-a ezt tudja, úgyhogy ezt csak szeretném megerősíteni, annak az 1%-nak, aki pedig ilyen AI ellenes, vagy AI ellenes munkahelyen dolgozik, azt szeretném mondani, hogy szerintem ez kikerülhetetlen. Egy disclaimer szintén egyik kollégától, aki azt írta, hogy azt veszem észre, hogy kezdek visszatérni a saját kódokhoz, mert a ChatGPT már olyan pörgősé tette a munkámat, hogy egyre felszínesebbek és sablonosabbak lettek az elemzéseim. Ez egy nagyon jó insight, elég jól ráfűz arra, amit korábban mondtam, hogy ugye maga az, hogy aki Pythonban erős, és nem figyel az üzleti oldalra, annak valószínűleg az üzleti érték hiányozni fog a munkájából, és kicsit ilyen a ChatGPT-vel is dolgozni, hogy hirtelen nagyon erősnek érezzük magunkat kódolásban, és elfelejtkezhetünk az üzleti oldalról, főleg, hogyha nagyon pörgős a tempó, és én is tapasztaltam, hogy korábban egy hónapos projektet én is kipörgettem 2 nap alatt, de tényleg az van, hogy nincs időnk megállni és gondolkozni, és amíg ugye mondjuk egy bugot fixáltunk régen, és Google-ön kerestük a dolgokat, addig egy csomó mindent így a háttérben az agyunk emésztett, eszünkbe jutottak új ötletek, vagy maga a keresgélés közben. Azok a szélső dolgok, amiket csak így a periférián láttunk, vagy egy cikkben így egy fél szó olvasunk, azok nagyon sokat segítenek az elemzési ötletekben, meg az üzleti értékben, úgyhogy vigyázni kell azért, tehát hogy ez a vibe coding hangulat senkit ne ragadjon magával, de nem használni az AI-t, az éppen ugyanekkora, sőt nagyobb hiba. Érdemes végig gondolni ezen a ponton, hogy mitől vagy előnyben emberként. Tehát, hogy mi az, amiben verni tudod az AI-t, mi az, amiben verni tudod a gépet, és ez minden szakmában más, meg mindenkinek más. Én most néhány dolgot így kilistáztam, minden, ami eszembe jutott. Ugye az első az a felelősségvállalás, amit mondtam. Tehát az AI-t senki nem fogja kirúgni, ha én hibázok, engem kirúgnak, de éppen emiatt sokkal, hát hogy mondjam, ezt személyesebb a kódom, vagy beleteszek annyi extra effortot, amennyit a ChatGPT soha nem fog. Úgyhogy meg eleve az, hogy amikor a főnökömnek azt mondom, hogy ezt a kódot én átnéztem, megbízhat bennem, kimehet productionbe, azt nekem, mint embernek elhiszi, jó esetben, a ChatGPT-nek nem hiszi el senki, tehát, hogy mindenképpen kell egy ilyen felelősségvállaló közvetítő réteg az AI és a production közé, vagy az AI és az üzlet közé, ez lehet az ember. Kicsit olyan egyébként, mint amikor egy mentorként, vagy seniorként, vagy menedzserként ott vagyunk egy 4 fős junior csapat fölött, mondjuk régebben, és nyilván, tehát a menedzser vállalja a felelősséget, hogy tudja, hogy juniorokból áll a csapat, de neki kell átnézni a kódot, neki kell biztosra menni abban, hogy ha kikerül ez a kód productionbe, akkor ebben nem lesznek banális, meg egetrengető hibák, meg bugok, meg semmi. Előnyben vagyunk azzal is a gépnél, hogy mi egy nagyon széles kontextust látunk. Tehát azért nyilván egyre jobban nő a kontextus, amit az AI processzálni tud, de a mi agyunk meg úgy van felépítve, hogy amit az elmúlt 10 évben láttunk, abból is lehet, hogy 8 évvel ezelőttről beugrik valami apróság, ami valamiért az agyunkban olyan hálózat van kialakítva, hogy ezt meglátja. Ezt mivel az emberi agy alapján fejlesztették az AI-t is, mert azért nem lett teljesen ugyanolyan, ezért lehet, hogy előbb-utóbb tudja majd az AI is, de hogy jelen pillanatban mi azért szélesebb kontextusból tudunk válogatni, a tapasztalatainkra jobban tudunk építeni. Érzelmi intelligencia, kreativitás, megint csak egy olyan fogalom, amiben az AI azért, aki dolgozott vele, az tudja, hogy elemzési projekteknél elég átlagos ötleteket hoz.
az emberi kreativitás nincsen benne, és ezt is tapasztaltam munkában, hogy most projekteztünk Kriszta kolléganőmmel, mindegy, egy ügyfélprojekten, és hogy kellett mindkettőnknek az, hogy nyilván mindketten megfuttattuk ChatGPT-vel az ötleteinket, meg, meg a kódot is azért nagy segítséggel úgy írtuk, de hogy kellettek azok a közös meetingek, és azok voltak üzletileg az előrelépések, amikor egymással átbeszéltük, hogy ki mire jutott, miért, és ott voltak aha élmények, nem akkor, amikor az egyébként mindenre bólogató AI adta az ötleteket, vagy vele beszéltük meg. Úgyhogy kell ez a fajta emberi kreativitás, kritikus gondolkodás, érzelmi intelligencia. Tapasztalat, intuíció, erről a széles kontextus kapcsán beszéltem, ecskézek ismerete, ez kicsit ennek a jeges úton vezető kamionos esetét hoznám vissza, hogy itt is az van tényleg, hogy az emberi agy az sokkal jobban tud készülni arra, mint az AI, hogy milyen ilyen ritka, egyedi esetek lehetnek, amire azért gondolni kell. Persze be lehet írni az AI-nak is, hogy na gondolja az ecskézekre is, és mond párat, de sosem tudja az összeset kilistázni. Nyilván mi sem, de hogy valahogy én azt tapasztalom, hogy az ember az ügyesebb ebben és kreatívabb. Illetve hát a kommunikáció, tehát az, hogy tényleg, hogy emberek emberekkel beszélnek, az egy megfoghatatlan értéket ad és elindít, úgyhogy ezek nagy előnyök emberként, ezeket lehet használni. Nyilván itt most ez csak egy egyszerű lista, inkább ezt azért hoztam föl, hogy nem a maguk a lista elemek a fontosak, hanem az, hogy mindenki ötleteljen azon, hogy mivel van az AI-jal szemben előnyben. Via negatíva, ez közvetlenül már az Anti-Fragile könyvből jött, és erről írtam is egy hírlevelet pár hete. Itt arra élezném ki a dolgot, hogy csak azzal foglalkozz, ami bizonyított, ignoráld a hype-ot, amit az elején elmondtam. Ne hagyd, hogy nyomasszanak, de főleg ne hagyd azt, hogy azzal menjen el az időt, hogy minden kis újdonságot, meg ilyen nagy robajjal, meg durranással bejelentett újdonságot kipróbáltassanak veled. Ugye minden újdonságot kipróbálnánk, azzal menne az egész napunk, hogy az új AI dolgokat kipróbáljuk. Én azt mondanám, hogy csak azzal foglalkozz, ami bizonyított, ami kiállta az idő próbáját, tehát hogy amúgy az ilyen nagy bejelentéseket, tehát nem is tudom most mik voltak az újdonságok, de most mondjuk azt, hogy ezek a GenAI-ban nem feltétlenül data science-es vonal, ott például így most nagyon mennek ezek a kigenerált videós szövegráillesztős dolgok az emberekre. Én azzal először akkor fogok foglalkozni, amikor már látom, hogy van egy csomó olyan üzleti helyzet, ahol ez hasznos lett. És addig pedig ignorálom a hype-ot. Ugyanez igaz egyébként mondjuk egy ilyen vibe codingos dologra, hogy akkor kezdtem el én is komolyabban használni az AI-t kódoláshoz, amikor láttam, hogy tényleg a személyes produktivitást bizonyítottan növeli. És ne feledjük, igen, hogy még egy ilyen klasszikus hype, hogy 2-3 éve, amikor megjelent a ChatGPT, mindenki azt mondta, hogy mostanra már nem kell kódolni egyáltalán, aztán nézzük meg, hogy mi lett az egészből. Megint azok kerültek előnybe. Egyrészt kódolunk, tehát hogy Pythonozunk, SQL-ezünk. Nincs az, hogy az SQL kódunkat megírja az AI, és nekünk csak kérdezni kell, és már kapjuk is a grafikonokat, hanem Pythonozunk, SQL-ezünk, és szükség van a kódolásra, pedig 2-3 éve mindenki azt mondta, hogy mostanra már nem kell kódolni. Sőt, ugye mivel az AI hype, meg ez az egész AI dolog a Python tudásra épül, meg jellemzően Pythonnal mozgatjuk így az AI-os eszközöket, ezért kifejezetten azok kerültek most előnybe, akik még mindig Pythonoznak, tehát konkrétan akik 2-3 éve elkezdett kódolni, tanulni, az mostanra már lehet, hogy olyan projekten dolgozik, ami kifejezetten ilyen AI-os projekt, aki pedig azt mondta, hogy én már megvárom azt, hogy az AI megoldja, és akkor majd ő ír nekem kódokat, meg már csak kérdezni fogok az adataimtól, az még mindig várja. Úgyhogy
úgyhogy ezekkel a jóslatokkal vigyázni kell. Nyilván egyébként mindennel, amit itt mondok a webináriumban, eleve kritikusan, hiszen ezek is valamennyire jóslatok, kritikusan kell bánni. Még egy technika, szintén az Anti-Fragile könyvből, hogy hagyj nyitva magadnak a lehetőségeket, azaz annak ellenére, hogy nem szabad felülni a hype-ra, azért ha van valami érdekes dolog, ha nem is mélyen belemenni, de érdemes egy kicsit így megkóstolni a dolgokat. Tehát, hogyha azt mondom, hogy mondjuk kijött egy új ilyen kódoló frameworkbe, tehát hogy mondjuk a VS Code-ba beültethető új eszköz, ami egy ilyen kódolós asszisztens, nem kell külön ChatGPT ablakot nyitni, akkor igen, akkor rászánok egy fél órát, hogy megnézzek róla egy YouTube videót, meg hogy kipróbáljam, és akkor legalább ismerni fogom ezt a lehetőséget is. Ugyanígy, és egyébként ugye AI-tól függetlenül is szerintem a data science-ben ez egy jó hozzáállás, hogyha látunk valami új eszközt, akkor persze nem kell mindenre felülni, de amire látjuk, hogy már azért kezd beindulni, meg érdekes, arról érdemes megnézni egy fél órás előadást, egy egyórás tutoriát, hogy nagyjából képben legyünk, és ezzel nyitva hagyjuk magunknak a lehetőséget, hogy amikor az bedurran az a dolog, akkor azért valamennyire informáltak legyünk a dologgal kapcsolatban. Skin in the game, talán ez az egyik legfontosabb hozzáállás szerintem most a jelenlegi időszakban, amit élünk. Ez a skin in the game, ez azt jelenti, ez is az Anti-Fragile könyvből van, hogy hát úgy magyarul nem tudom, hogy lehetne fordítani, hogy a saját bőrünket vigyük a vásárra, tehát, hogy tényleg, hogy legyen meg az, hogy valami múlik nekünk azon, amit csinálunk, és azt gondolom, hogy például, és erre értem most igazán ezt a skin in the game dolgot, hogyha most valaki egy olyan munkát végez, amiben nulla kihívás van, nulla fejlődés, kapja a havi fizetést, 100%-ban biztonságban érzi magát, és nincs motiválva arra, hogy elhagyja a komfortzónát, hosszú távon az a legnagyobb veszély, mert hogy ugye most ha az ember így biztonságban érzi magát, és tényleg kapja a fizetést, könyvben egyébként van egy elég szép hasonlat, mi ez mikor szoktak az amerikaiak pulykát tenni? Nem jut eszembe. Na mindegy, valamikor ott november környékén hálaadási pulyka, igen, eszembe jutott, hogy a pulykák az olban eszik a magot, és így január óta tart a kimutatás, hogy hát fú, itt egyre jobb életünk van, mert minden nap kapunk kaját, és nem látják jönni azt az eseményt, hogy novemberig minden nagyon jól megy, aztán novemberben egyszerre levágnak mindenkit, és ők egész életükben abban éltek, hogy ez egy biztonságos, jó környezet, amíg nem jött egy olyan végzetes esemény, ami után már nem nagyon tudtak semmit csinálni. És kicsit ez van egyébként a kényelmes munkák esetében is, tehát hogyha valaki olyan munkát végez, ami kicsit sem stresszes, tehát egy pillanatra sincs stressz benne, akkor valószínűleg az egy veszélyes munka, mert pont az a stressz, és nem kell kiégetni az embernek magát, de hogy egy minimális stressz, azért meg egy minimális kihívás legyen a munkában, ami fejlődésre kényszerít. Ennyi az üzenetem veled, és erről szól a skin in the game. Tehát, hogyha a főnököd azért pár havonta oda jön hozzád, hogy fú, egy új eszközt, ezt most ki kéne próbálni, meg kísérletezni kéne vele, annak kifejezetten szerintem örülni kell. És igen, és talán annyi a figyelmeztetés, hogy aki nem ilyen munkában dolgozik, hanem tényleg csak olyan munkában, ami egy unalmas, biztonságos munkahely, de most éppen kényelmes, annak talán érdemes elgondolkoznia az óvatos, ám de stratégiai nézegetésen és váltáson. A data science szakma marad, csak átalakul, hát igen, ez valójában tényleg a múlt tapasztalati alapján azt látjuk, hogy volt sok paradigmaváltás, és a data science szakma, még ha máshogy is nevezték, biztos 10 év múlva már nem így fogják hívni, hanem lesz valami még clickbaitebb neve, de hogy a data science szakma az valószínűleg maradni fog, egy dolog fog változni, hogy azok az emberek, akik nem tudnak a változással menni, azok lemaradnak,
Sajnos ez minden ilyen paradigmaváltásnál így van, és a sziklaszilárd alapok és a hetedik stratégia, amit javasolok, de talán ez az egész preziből kijött, hogy sziklaszilárd alapokat kell építeni, meg annak meg kell lenni, és erre aztán villámgyorsan lehet már építkezni, főleg így az AI-nak az időszakában. Tehát, hogyha valakinél megvannak ezek az alapok, akkor utána azért már nagyobb eséllyel tud mozgolódni. Az egyik szenyorunk erre azt írta, és ez nagyon tetszett nekem, amikor kérdeztem, hogy hogyan készül a változásokra, azt írta, hogy nem sok esélyed van a változásokra előre felkészülni, de elsőként lereagálni már talán esélyesebb, és tényleg ez van, hogy készülni talán annyival tudunk, hogy megadjuk magunknak az esélyt, legalábbis data science-en belül azzal, hogy erősek az alapjaink, hogyha arra építkezni kell, akkor már azt gyorsan meg tudjuk csinálni. Na, és akkor a végére értünk a 10 trend és 7 stratégiának. Remélem hasznos volt, nekem tényleg nagyon jó volt így ezt átolvasni a kollégáktól, és nagyon szépen köszönöm nekik. Itt gyorsan visszaugrok a Frezi elejére, megmutatom őket még egyszer, itt nem tettem be sajnos külön képet róluk, tehát nagyon köszönöm a senior data scientisteknek, akik akár névvel, név nélkül beküldték ezt a véleményüket, meg a jóslataikat, meg a stratégiákat, hogy ők hogy készülnek. Tehát nekem iszonyat hasznos volt ezt olvasni és összefoglalni, akár csak magamnak, és remélem nektek is, kedves nézők és hallgatók, aki csak hallgatta a háttérben, remélem nektek is hasznos volt. És akkor így az előadás végére maradt a Q&A rész, data36.com per webinár. Hát én most ráfrissítek, ilyen még sosem volt, hogy nem kaptam kérdéseket, de úgy tűnik egyenlőre nem kaptam kérdéseket. Akinek van a data36.com per webináron kérdezzen. Remélem nem én rontottam el valamit megint csak, mint a kérdésform, mint az elején a kérdésforma. Minden esetre most jön a Q&A rész. Adok egy kis időt, és addig viszont elmondom azt, amit már ígértem régóta, hogy ebben a pillanatban, hát 19:00-kor, de igazából már 3 perccel korábban megnyitjuk a Junior Data Scientist Akadémia tananyagának a megvásárlási lehetőségét. Tehát ez a Junior Data Scientist Akadémia, ez az a képzésem, amin tényleg az elmúlt 6-7 évben dolgoztam, meg egy idő után dolgoztunk kollégákkal közösen. Ez a Data 36 eddigi legátfogóbb képzés, és a nulláról a Junior Data Scientist tudásszintig juttat el. Tehát tényleg, aki ezen végig megy, sokan, több százan elvégezték, és sokan közülük elvégezték, megcsináltak még pár hobbi projektet, és bára már data scientistként dolgoznak. Itt a kurzus ígérete az az, hogy ha bekerülsz egy junior pozícióba, akkor a Junior Data Scientist Akadémia tudás szintjével már bőven el tudod látni ezeket a feladatokat. Nyilván egy csomó olyan feladat van, ami segít magában az interjú felkészülésben, meg egy csomó extra anyagunk van. Mindjárt mutogattuk is néhány dolgot belőle, de hogy ez a lényeg, hogy a Junior Data Scientist Akadémia az a Data 36 elmúlt 6-7 éves data science képzése, ami a nulláról a junior szintig juttat el, és gondolom ezt is sokan olvastátok már, hogy élő csoportot többet már nem csinálunk, tehát az idén lement az utolsó élő csoport, és ebben a lehetőségben még egyszer utoljára június 6-áig a tananyagot, a teljes felfrissített 2025-ös tananyagot lehet megvenni, és utána már a tananyagot sem lehet megvenni, tehát ezt már nem hozzuk vissza, hanem ezt a képzést lezárjuk így 6-7 év után, és többé nem lesznek elérhetőek az anyagok, viszont most még utoljára meg lehet venni. Akit érdekel, menjen fel a data36.com per Junior Data Scientist Akadémia oldalra, hagytam itt egy QR kódot is, amit könnyedén be tudtok olvasni, és közben áramlanak be a kérdések. Örülök neki, hogy akkor mégiscsak elindított az emberekben gondolatokat. Tehát, hogy menjetek fel erre az oldalra, egy csomó minden infót megtaláltok a képzésről, de most itt fogok mutatni a képzés felületéről is egy
live demót mindjárt. Előtte annyit megmutatok, hogy mi van benne a képzésben, meg mi nincs. Tehát minden eddigi anyag aktualizálva van, minden eddigi tananyagot tartalmaz, 2025-ben aktualizáltuk utoljára, tehát az idei csoportnak a tananyagát kapja meg, aki regisztrál. Ez azt jelenti, hogy benne van az összes videó, az összes tutoriál, az összes feladatsor, ami egyébként szerintem a képzésnek a magja, tehát hogy ez egy nagyon gyakorlatias kurzus, folyamatosan feladatokat kell benne megoldani, a megoldásokat és a magyarázatokat, amik többnyire megoldás videók részletes magyarázattal, tehát egy-egy feladathoz egy csomó gondolkodásbeli módot megmutatunk, és a teljes kódbázisra, tehát konkrétan a feladathoz a kódot is mutatjuk, és még bónuszanyagok is lesznek, majd ebből is mutatok mindjárt néhányat. Ami nincs benne most, mert ugye már, ahogy mondtam, élőcsoportot többet nem tartunk, ez lement most februárban, az élőcsoportnak még annyi előnye volt, ami most nincs benne, az az, hogy ott volt Slack közösség, ez ebben a kurzusban nincs, heti élő Q&A alkalmak, ebben a csoportban ez nincs, nincs benne az azonnali csetes support, és az online one-on-one beszélgetések, meg a záró feladat kiértékelések sincsenek már benne, tehát lényegében az élő elemek azok teljesen kikerültek belőle, ez azoknak jó, ez a tananyag, meg ez a kurzus, akik tudnak önállóan haladni, ChatGPT-től kérdezni egyébként a kurzus résztvevőknek. Idén azért azt láttuk, hogy jelentősen csökkent rajtunk eleve a support terhelés, mert hogy egy csomóan tök ügyesen, hogyha elakadásuk volt, ezt Google-al, ChatGPT-vel meg tudták oldani. Úgyhogy teljesen fogyasztható ilyen szempontból is ez a tananyag, meg ráadásul azért ez egy kikísérletezett, nagyon részletesen lépésről lépésre felépített tananyag, ugye, tehát tanteremben indult annó, tehát pontosan látjuk, hogy mik azok a lépések, ahol elakadtak az emberek, és oda mindig betettünk egy extra feladatot, egy extra magyarázatot, tehát én azt gondolom, hogy így tényleg végigvezeti az embert. Az egész tananyag a Data Science tudáson. Mutatok egy rövid demót belőle. Ugye itt a Junior Data Scientist Akadémiának a landing oldalait lehet megvenni, de majd mindjárt kiküldöm a webinár utáni e-mailben is az egész képzésnek a linket. De hogy ezen az oldalon azért elég sok infót találtok, amivel én ezt szeretném most kiegészíteni, vagy igazából önmagában is így ezt megmutatni, az az, hogy meg akarom mutatni a teljes kurzus felületet, meg hogy kb. Mire számítsatok benne. Itt aki regisztrál, az itt a course.data36.com oldalon kap egy hozzáférést, és ebbe a Junior Data Scientist Academia Final 6 plusz 6 hetes online képzésbe kap azonnali hozzáférést. Annyiban is különbözik ez majd a Junior Data Scientist Academia élőtől, hogy itt egyben megkapjátok az összes tananyagot, tehát hogy teljesen saját tempóban tudtok haladni, de a heti tagolás megvan. Tehát, hogy aki olyan tempóban szeretne menni, hogy eredetileg ki volt találva a kurzus, az azt is megteheti. És akkor itt mutatok például az első heti tananyagokat, az úgy néz ki, bekattintok ebbe az első hét első modulba. Itt van egy ilyen elméleti anyag, ez a Data Science, ezt megmutatom, ez azt hiszem egy ilyen 20 perces, 21 perces videó, szépen elmutogatom, hogy miről szól ez a Data Science, ugye egy elég jó kis bevezető anyag, ez egy 20-30 perces modul, utána a második modulban van egy kis karrieranyag, és akkor kicsit lejjebb görgetek, tehát hogy mutatom, hogy például itt vannak az SQL alapok, ezen a héten már el is kezdünk SQL-ezni, és ugye a kódolás azért erőteljesen a magja ennek a képzésnek, és csak hogy lássátok, hogy mennyire az alapoktól indulunk, tehát hogy az első feladat ilyen egy feladat, és akkor Solution for Exercise 1. Az első lekérés, az talán amit meg kell írni, az a mindenkinek ez a ismerős lehet, ez a Select csillag from, de már ehhez is tartozik egy 3,5 perces videó. Ez nem azért van, mert egy ilyen kódot nekem ennyi ideig tart beírni, nyilván ez 10 másodperc, hanem azért, mert egy csomó extra dolgot SQL logikáról, kezelésről elmondok minden ilyen videóban, és akkor mondjuk az SQL az egy 2 hetes anyag, az SQL végére ez az alapozó szakasz, mondjuk valami ilyesmi kódokat írunk meg,
Hoppá, ez. Tehát egy ilyet, és akkor erre még visszatérünk a kurzusnak a második felében, és akkor ott meg már igazán eléggé kis kombinált kódokat írunk meg, és ezt végigvisszük az összes nyelvre. Tehát ugyanez a logika, hogy a Bash-t is így tanuljuk meg, ugye az automatizáláshoz használt nyelvet, hogy szépen lépésről lépésre felépítjük az egészet, a Python-t is így tanuljuk meg, az egy 3 hetes anyag, hogy először elkezdjük egy print hello world-el, és akkor utána meg eljutunk oda, hogy már ilyen egészen összetett for loopokat írunk. Van pár extra anyag, például az SQL-hez van egy ilyen 20 felvételi kérdés, amit mondjuk ilyen SQL interjúkon kaphat az ember. Pythonhoz van 8 darab vagy 9 darab extra for loop gyakorló feladat, ezeket mind-mind-mind azért tettem bele, mert hogy kérték a résztvevők, hogy ezt még szeretnék gyakorolni, szóval ilyen extrák vannak benne. Minden héten egyébként van elméleti előadás, ezek is a Pythonos feladatok. Például ugye itt már a prediktív analitika elméletről van szó, de van kifejezetten egy karriermodulunk, ahol Erdősi Gellért tartott egy zseniális ilyen másfél órás előadást, meg még tartott hozzá egy órás volt az előadás, és kétszer másfél óra volt a Q&A hozzá, szóval nagyon hozott meg, mondott Gellért, mutat hozzá tehát ad hozzá nekünk önéletrajz sablont, meg minden egyéb jegyzetet, és akkor ez a kurzus első fel, ez 6 hét alapozás, és a kurzus második fel, amihez szintén kaptok nyilvánvalóan hozzáférést, az pedig ez a The Junior Data Scientist First Month, ez pedig már egy ilyen feladat központú, kvázi egy esettanulmányon vezetem végig itt a résztvevőket, minden nap ugyanahoz a datasethez, ugyanahoz az ilyen szimulált cégnek az életéhez kap a résztvevő egy-egy feladatot, és elindul. Itt már egyébként ugyanazokat az eszközöket kell használni, kódolást egy üzleti kontextusban, amit egyébként a kurzus első felében megtanultunk, és akkor itt is elindulunk azzal, hogy először megszerezzük az adatot, letöltjük, for loopokkal szétosztjuk, szétrendezzük mappába, utána beautomatizáljuk az adatletöltést, hogy minden nap lejöjjön a friss adat. Mm, Utána az egészet bedobjuk SQL-be, elkezdünk üzleti kérdéseket feltenni, szegmentálni, mindenféle business metrikákat feltenni, vizualizálni, kohort analízist csinálni Pythonban, és akkor itt az 5. héten, ezt megint csak, amit a kurzus első felében megtanultunk, ilyen 2 egyszerű machine learning algoritmust, azt itt használjuk is ebben az üzleti helyzetben, sőt, itt még van egy záró teszt feladat is, ahol egy tök új datasetten letesztelheti az ember, hogy milyen tudása épült föl, és akkor emellé meg jár tényleg néhány bónuszanyag, főleg a Kozmarenge Krisztának a Statisztika Data Science-hez 4 részes minisorozatát emelném ki, ez egy ilyen 4 órás anyag, ugye a Gellértnek volt a karrieranyaga, Radó Laci tartott itt 2 darab 1 órás előadást, ő ugye Senior Data Scientistként dolgozik ott 2 téma kapcsán, meg van még jó pár extra anyag benne, úgyhogy tényleg egy nagyon komplett anyagnak érzem ezt. És akkor még egyszer mutatom itt a linket Junior Data Scientist Akadémiához. Itt találjátok a landinget. Magát a fizetési linket, hogyha közvetlenül azt keresitek, amúgy fenn van az is a landingen, igen, a kurzusára 299 000 forint plusz 27% áfa, és annyival még megtoldottuk ezt az ajánlatot, hogy eredetileg 30 napos kérdés nélkül teljes pénzvisszafizetési garancia volt erre a képzésre. Most erre a videós tananyag saját magadnak feldolgozós verzióhoz 60 napos kérdés nélküli teljes pénzvisszafizetési garancia van. Tehát, hogy ha valaki mégiscsak úgy érzi, hogy bejött ebbe a kurzusba, azt hitte, hogy menni fog, és valamiért mégsem megy, vagy valamiért, vagy igazából nem is kell megmondani, hogy pontosan miért akartok élni a visszafizetési garanciával, egyszerűen csak küldöttök egy e-mailt, hogy kéritek vissza a pénzt, és visszakapjátok. Tehát, és erre 60 nap van a vásárlás időpontjától, úgyhogy bőven van idő kipróbálni a kurzust annak, aki szeretne ezzel a lehetőséggel élni.
Fizetni lehet egy összegben, illetve egy olyan kérés volt többektől, hogy legyen egy részletfizetési lehetőség. Itt nem nagyon kombináltunk ezzel sem, hanem a 299 ezret azt 6 részre osztottuk. Ö, 49, nem akarok hülyeséget mondani, inkább megnézem, hogy mi van azon a linken. 49.900 forint, igen, a havi részlet, plusz 27% áfa, és így 299.400 forintra jön ki, plusz 27% áfa az összeg, hogyha valaki 6 havi részletben fizet, tehát úgy is lehet fizetni, meg egy összegben is lehet fizetni, ki mit preferál, itt is a QR kódok alapján már be tudjátok fotózni a felületet, vagy tehát, hogy el tudjátok érni a felületet, befotózva a QR kódot, vagy itt vannak a közvetlen linkek is. És akkor menjünk rá a kérdésekre, tehát data36.com per webinár. Most tartunk 17 kérdésnél, úgyhogy az gyönyörű, meg nagyon örülök neki, és igyekszem mindegyiket, mindegyiket megválaszolni. Közben ezeket a linkeket itt hagyom fönn, hogyha valaki szeretné használni őket, akkor megtalálja őket. És akkor kezdem az első kérdéssel. Ha felmentek, itt fönt felhagytam a linket, a data36.com per webinár. Hogyha ide felmentek, akkor látjátok a kiemelt kérdést is, amire éppen válaszolok, meg tudtok ti magatok is kérdezni, vagy egyszerűen csak átfótolni kérdéseket. Az első kérdés, hogy miért érdemes előfizetni a JDS-re, tehát a Junior Data Scientist Akadémiára, felkészít-e a jövőre? Hát nagyon szimpatikus kérdés. Én azt gondolom, hogy igen, azt gondolom, hogy olyan alaptudást ad, amire lehet építeni, meg amire szükség is van még az AI korában is, úgyhogy abszolút azt érzem, hogy ez egy jövőálló tudás. Annyit javítanék a kérdésen, hogy erre nem előfizetni kell a JDS-re, hanem ez egy összegű vásárlás, amivel lifetime, tehát örökös hozzáférésetek lesz, tehát ez nem egy feliratkozós dolog, mint a Netflix, hanem ezt az összeget, ha egyszer kifizetitek, akkor ehhez a tananyaghoz örökre hozzáfértek. Nyilván a 6 havi részlet az 6 részletben van, de ott is, ha letelik a 6 havi részlet, akkor is örökös hozzáférésetek lesz a tananyaghoz. De köszönöm a kérdést. Második kérdés. JDS-t érdemes elvégezni akkor is, ha nem vagyok data scientist, hanem ezt kiegészítésnek kell marketingesként. Tehát, hogy az akadémiát érdemes úgy elvégezni. Én azt gondolom, hogy ugye a webinár tanulsága alapján akkor érdemes igazán elvégezni, hogyha te ezt kiegészítésnek gondolod. Az a fajta predikció, hogy a domain tudás nagyon fontos lesz, és fontosabb lesz, mint maga a data science, vagy tehát, hogy nehezebben megszerezhetővé válik a domain tudás, meg értékesebb lesz a data science tudáshoz képest, az pontosan azt mutatja, hogy ha van egy erős domain tudásod, mint mondjuk marketingesként neked van, feltételezem, akkor tök jól jön hozzá egy ilyen data science tudásanyag. Harmadik kérdés. Ja, és egyébként sokan, tehát hogy nyilván sok marketinges jön a kurzusba, tehát az idejében is a 80 résztvevőből szerintem legalább 10 marketingesek voltak. A másik nagy szakma, aki képviselteti magát általában azok az élettudományok, tehát biológia, kémia, orvosok meglepően sokkal jönnek, de most már nem lepődök meg rajta, mert tudom, hogy miért jönnek, főleg az akadémiai kutatói háttér miatt, de hogy nekik is nagyon jól jön a tudás. Harmadik kérdés. Van-e olyan data science csapat, akinek lenne kapacitása betanulóval megismertetni, hogy épülnek fel a projektek, milyen feladatokat hogy oldanak meg? Klubban kérdezzem? Kérdezi valaki. Tehát van-e olyan data scientist csapat, akinek lenne kapacitása betanulóval megismertetni, hogy épülnek fel a projektek, milyen feladatokat hogy oldanak meg? Szerintem olyanból kevesebben vannak, akik csak ilyen mentorálás szinten vállalnak ilyeneket, de egyébként én erre mindig azt javaslom, hogy ha ilyen emberekre vadászol, aki mentorálást vállal, vagy aki csak így megmutatja, hogy miken dolgoznak, akkor érdemes meetupokra eljárni, vagy igen, vagy akár a Data Science Klubban ezt megkérdezni közvetlenül emberektől, akiken látod, hogy seniorok, és rájuk írni közvetlenül, hogy van-e egy órájuk rád.
általában egyébként meglepően pozitív a válasz ezekre a kérdésekre. Talán azt nehezebb egy olyat találni, hogyha te nem annál a cégnél dolgozol, hogy ők megmutassák a projektjeiket, hiszen szigorú titoktartás alatt van a legtöbb ilyen projekt. Ha meg nincsen, akkor általában ezek az előadások, vagy ezek a tartalmak eljutnak a meetupokra, vagy konferenciákra, és akkor ott tök jól megtalálhatóak ezek a tudásanyagok. De ha valaki mentort keres, akkor főleg meetupokon, meg ilyen data science találkozókon érdemes senior embereket levadászni, és direktbe megkérdezni tőlük, hogy van-e esetleg egy órájuk, hogy meséljenek arról, hogy mit csinálnak. Pénzügy controlling domain hasznos lehet ebben a világban? Kérdőjel. Nem vagyok jártas gyakorlatban egy data scientist, egész nap kódokat ír, vagy ennél változatosabb a szakma. Javarészt kódokat ír a data scientist, de ugye ez valószínűleg azért nagyon fog alakulni a közeli jövőben, tehát hogy sokkal hangsúlyosabb lesz az, hogy az üzleti gondolkodás, a domain tudás meglegyen, és a kódolás az sokkal inkább egy eszközé válik. Amúgy most is az, csak hogy eddig olyan sokáig tartott kódolni, hogy azért a munkaidő 80%-a az volt, hogy a kódunkkal próbáltunk ilyen sudokut megfejteni, most már a sudokut megfejti helyettünk az AI, és sokkal több időnk van beszélgetni a dolgokról. Ettől függetlenül meg sokat kell kódot írni, mert hogy ez ezzel jár ez a szakma. Tehát az adattisztítás, ugye, mint tudjuk, az rengeteg melót viszel. Erről többet beszélek a kurzusban. A kérdés első felére válaszolok. Pénzügyi controlling domain hasznos lehet ebben a világban? Abszolút, tehát hogy a pénzügyesek is azért sokan vannak, könyvelés, controlling, bankszektorból emberek, tehát ők is szoktak jönni a kurzusban, ott ugye rengeteg adat van, ami elérhető, és már egy nagyon régóta egyébként sok bank, ugye a legklasszikusabb ilyen hitelbírálati modellek is machine learningre épülnek, meg data science-re már régóta. Következő kérdés. Mindenki ezt kérdezi, van-e értelme egy ilyen akadémiát elvégezni? Van-e értelme egy ilyen akadémiát elvégezni, mert rendszeresen nem tudok foglalkozni a tanulással? Ez a következő kérdés. Hát erre nem tudok válaszolni. Ez így röviden inkább ilyen motivációs kérdésnek tűnik, vagy időbeosztási kérdésnek tűnik. Azért az akadémiáról tudni kell, hogy ez egy masszív tananyag, tehát hogy ebben egy ilyen amikor élő csoport van, akkor egy 10-15 órányi heti munka van benne a résztvevők részéről 12 héten keresztül, tehát hogy az azért egy 120-180, inkább 200 óra, amíg ezt a képzést elvégzett, tehát hogy ehhez pontosan az kell, hogy valaki rendszeresen leüljön és beossza az idejét, és rászánja az időt erre a tananyagra, meg hát nyilván ez ilyen formában, hogy nem élő csoport, sokkal fontosabb, hogy az ember tudja motiválni is magát, meg hogy tudjon egyedül haladni. Úgyhogy ha neked ilyen időbeosztás, motivációs problémáid vannak, vagy bármi más miatt nem tudsz rendszeresen tanulni, akkor lehet, hogy ez nem a te képzésed, mert itt azért 3 hónap alatt, de lehet, hogy 4-5 hónap alatt, mire befejezi az ember, azért egy komoly tanulási rendszer alakul ki, és sokan mondják is az akadémia után, hogy inkább pont ez az, hogy véget ért az akadémia, és akkor most ez a rendszer, ennek a helyére kell találni valami új tananyagot, vagy új tanulnivalót, vagy új tennivalót, amivel tudnak fejlődni, mert ez úgy beépült az életükbe. Ugye olyankor jönnek a hobbi projektek, egyébként van egy bónuszkurzusa az akadémiában, ami segít hobbi projektezni. Na de elkanyarodtam. Inkább megyek a következő kérdésre, mert folyamatosan jönnek be az újak. Data36.com per webináron láthatjátok ti is a kérdéseket, meg tudtok ápfótolni, meg feltenni kérdéseket. Következő kérdés. Manapság már egy business analystet és GenAI projektre vesznek fel, amely vetekszik a data scientist munkakörrel. Szerinted össze fognak mosódni ezek a szerepek? Hát ezek a szerepek már most is összemosódnak, tehát hogy egy business analystnek is lehet data scientist feladata, egy data scientistnek is sokszor data analyst, majd kiderül, hogy business analyst feladata van. Ez inkább attól függ, hogy a HR-esek mit írnak ki, de amúgy klasszikus értelemben azért a data scientist, főleg egy medior, senior vonalon az inkább machine learning modellekkel
dolgozik. Egy junior data scientist, meg egy data analyst azért elég hasonló munkákat csinálnak, tehát adatelőkészítés, leíró analitikák, vagy akár dashboardoknak a készítése. És hát ugye nyilván, tehát mindenhova becsúszhat a GenAI, akit meg tud győzni most jelenleg a szervezet, hogy csinálja a generatív AI-s projektet, mert még annyira új, hogy azért abban nincsen dedikált munkakör általában, tehát aki vállalja. Ezek eddig is össze voltak mosódva, ezek a szerepek. Szerintem máshogy fognak szétválni a szerepek, meg itt a seniorjaink insightjai alapján is máshogy fognak szétválni ezek a szerepek valószínűleg a jövőben. Melyik verziójú ChatGPT-t érdemes használni? Van a plusz, ami fizetős, de nem olyan drága, az már elég, vagy érdemes a Pro-ra előfizetni? Fú, nem tudom, én a Pro-ra fizetek elő, mert hogy a két fiókot akarok üzemeltetni. Az egyik az enyém, a másik pedig egy freelancer, akivel közösen szoktunk dolgozni projekteken, úgyhogy én azért a Pro-ra fizettem elő, meg ott van ilyen éves számlázás, nem havi, ami a havi nagyon idegesítő. Én azt gondolom, hogy a Plus és a Pro között nem nagyon lehet nagy különbség, igazából meg kell nézni, hogy milyen feature-öket tud. Most fejből nem is tudom, hogy melyik modellt használom, talán az a fontosabb, mert egyszer megnéztem, hogy melyiket kell, aztán azóta is az van. Azt hiszem, én kódoláshoz az a GPT-4-ót használom, de most látom, hogy van egy ilyen O4 Mini High, ami a Great Coding van odaírva neki, lehet, hogy azt majd kipróbálom. De hogy, hát én előfizetőset használok, de azt hiszem, ott inkább a limitek számítanak az okosságban, inkább az, hogy melyik modellt választod, a 4O, O3, O4 Mini, O4 Mini High, meg van egy-kettő itt most a listában. Na, annak meg utána kell olvasni, ezt én most fejből nem tudom annyira, de amúgy én a 4-ot használtam, hát teljesen jól megoldja a problémákat. Miért nem lesz több JDS akadémia? Hát erről írtam két hosszabb bejegyzést, az egyik az a LinkedIn-emen van fönt, pár napja posztoltam ki, úgyhogy azt, hogyha rákeresel a nevemre és a LinkedInre, akkor ott látod, azt most nem akarom hosszan kifejteni, meg ma kimegy egy e-mail a hírlevél listára, és ott belinkelem újra a levelet, ahol leírtam azt, hogy miért hagyjuk abba, vagy miért hagyom abba. Röviden, tömören azt érzem, hogy ez egy 6-7 éves kurzus, és 6-7 éve tartom, és nekem személy szerint meg kell újulnom, tehát hogy én sem akarok belekényelmesedni abba, hogy itt van egy tök jó tananyag, és ezt futtatom minden évben, hanem új kihívásokat keresek, meg az az igazság, hogy most a projektezésben nagyon jó lehetőséget láttok, tehát hogy tényleg, hogy sokan keresnek meg projektezéssel, nagyon jó irányba vagy a Data Science Club, a másik projektem, és úgyhogy ezek mellett én azt gondoltam, hogy most aktuálisan a Junior Data Scientist Akadémiát szeretném elengedni, úgyhogy ennyi választanom kellett, és azt gondoltam, hogy mivel ez a legrégebbi, ezért így nekem a legjobb megújulásomat azt szolgálja, hogyha ezt engedem el. Meg olyan jó érzés így, hogy idén is teltházas volt, és akkor a csúcson abba hagyni valamit, nem pedig megvárni, amíg... Na mindegy, erről írtam részletesebben a LinkedIn-emen, hogy viszonylag sok versenytárs is megjelent a piacon, de abba most nem akarnék belemenni. Szia Tomi, saját AI chatbotot készítünk, ez a következő kérdés. Saját adatokat átadva neki, hogy a menedzsment kérdezhessen a cég teljesítményéről. Mik a legnagyobb buktatók szerinted? Nem értek ennyire a chatbotokhoz sajnos. Tehát annyira nem ástam bele, pont annyira ástam bele, hogy megnéztem a chatbot készítésről egy órás előadást, meg meghallgattam egy podcastet. Egyébként pont a Data Science Clubban lesz valamikor szeptemberben vagy októberben egy ilyen előadás, amit Tóth Zotya hoz, aki nagyon sok chatbotot épített mostanában, és pont az lesz a tematikája, hogy a production problémák az AI chatbottal. Egyébként jellemzően azt szokták mondani, hogy az ilyen ecskézek szoktak lenni, hogy meghekkelhetőség, olyan promptok, amikre nem számítasz, és ezekre felkészülni. Tehát, hogy az
az alap 1.0-ás változatot, vagy a 0.9-es bétát megépíteni, azt viszonylag gyors, és akkor utána azt a maradék egy részt, amíg eljut, egy tized részt, amíg eljutunk productionhoz, és megjön az 1.0, azt nagyon nehéz, mert egy csomó ilyen részegység van, de még egyszer mondom ezt úgy, hogy én nem építettem chatbotot, csak megnéztem róla egy-két előadást. Csak a JDS Akadémia nem lesz több, jelenben lesznek kihívások? Kérdőjel. Igen, a Data Science Clubon belül lesznek versenyek, meg kihívások, tehát hogy nincs minden kidobva. A JDS Akadémia tananyaga az csak most lesz elérhető, június 6-ig, utána nem, de azok jellemzően ezek a kihívások pont azoknak szólnak, akik az akadémiát már elvégezték. Most nyáron is lesz majd egy Data Science kihívás a Data Clubon belül. Holnap meg ugye a versenynek a döntője van, ami szintén egy jó kis kihívás volt azoknak, akik versenyeztek, úgyhogy persze azok lesznek tovább. Tekintettel a technológia rohamos fejlődésére, kérdezi a következő kérdező. Megéri-e még Data Science mesterképzést szerezni, vagy inkább más utakon érdemes specializálódni? Tehát ez gondolom az egyetemi MSc képzésre vonatkozik. Hát erre nehéz válaszolni. Azért nehéz, mert aki most kezd bele egy MSc, egyrészt ugye megint az van, hogy aki 2-3 éve belekezdett egy MSc-be, Data Science vonalon, annak lehet, hogy azt mondták volna a ChatGPT korábban, vagy amikor ott elindult, hogy ez már fölösleges, pont most egy ismerősöm elvégzett egy Data Science MSc képzést, és egy pillanat alatt kapott junior melót Svédországban, pont azért, mert hogy gondolom én, hogy megvolt a kapcsolata az egyetemen keresztül. Most az, hogy most megéri a Data Science mesterképzést szerezni, a logikus válasz az lenne nyilván, hogy szerintem kevésbé, mert hogy túl lassú, és igen, és hogy az egyetemi tananyag nem biztos, hogy le tudja követni, de a tapasztalat meg tényleg azt mutatja, hogy mondjuk ugye kicsi a mintám, de hogy aki elmúlt 2-3 évben elment ilyen MSc Data Science képzésre, külföldön, azok azért jól jártak, szóval lehet, hogy 2-3 év múlva is ugyanez lesz a helyzet, még akkor is, hogyha most nem intuitív. A rövid válasz az, hogy nem tudom. Remélem segítettem. Én 25 éve egy gyártásban használt statisztikai szoftvercsomaggal foglalkozom, mondja az egyik kommentelő, mert hogy ez nem kérdés. Minden esetre igen, ilyen is van. Tehát, hogy valaki 25 éve ugyanazzal a szoftvercsomaggal dolgozik, ez is egy érdekes insight. Főleg egyébként nincs szakmákban van ilyen, ahol tényleg ilyen nagyon-nagyon szűk a kör, és ott ugye nem éri meg szoftvert fejleszteni, mert nem elég nagy a közönség, ott bőven jók a 25 évvel ezelőtti szoftverek is. Következő szintén kommentnek tűnik, hogy és tudom, hogy a gépi tanulás a folyamat szabályozás jövőjében nagyon fontos szerepet látszik. Itt most jön valami nagyon összetett dolog. 3 olyan kérdés, amik valószínűleg egybe tartoznak, csak nem tudom, milyen sorrendben kérdezték őket. Azt írja még, hogy most van némi időm tanulni a Pythonban, csak az alapok alját tanultam meg, és igazából csak folyamatszabályozással kapcsolatos részek érdekelnek. Ha itt az a kérdés eleje, amit nem látok, hogy mi a kérdés eleje, hogy neked érdemes az akadémiába jönni, ha a folyamatszabályozás érdekel, akkor nem érdemes, mert azzal egyáltalán nem foglalkozunk az akadémiában. Itt ugye ilyen klasszik data science dolgokkal foglalkozunk, hogy Python, SQL, statisztika alapok, üzleti gondolkodás alapok, és utána egy ilyen üzleti esettanulmány 6 héten keresztül, ahol ezt az egészet el lehet mélyíteni. Következő kérdés. Hiába válaszolom meg a kérdéseket, mindig csak egyre több van. Aminek nagyon örülök, remélem, de még a streamben is itt vagytok jó páran, úgyhogy szintén örülök. Hoppá, most bejött az első helyre egy másik kérdés. Mi a véleményed a Békés kézdi adatelemzés című könyvről, ha ismered? Van-e esetleg olyan könyv, amit kifejezetten ajánlasz? Van egy csomó könyv, amit ajánlok. A Békés kézdi adatelemzés című könyv köztük van. Nagyon alapos, átgondolt anyag. Nagyon tetszik, hogy van benne külön ilyen magyar, szintén átgondolt szószedet és fordítás a különböző szakmai kifejezésekhez. Tehát, hogy tényleg egy
iszonyatosan jó könyv. Most a könyves polcomra nézek, nincs itt a kedvenc könyvem, lehet, hogy pont azzal dúcoltam alá a laptopomat. Mindegy, a Statistics, inkább kikeresem, ez egy O'Reilly-s könyv, sőt, jobbat mondok, mutatok egy cikket, és akkor itt látjátok a könyveket, amiket ajánlok. Ez csak statisztikára, ezt a 6 könyvet ajánlom. You are not so smart, think like a freak, gyorsan nyomjatok róla egy screenshotot, vagy egyébként ez a cikk címe, hogyha valakire akar keresni, hogy Aspiring Data Scientist Start to Learn Statistics with these 6 books. Think Like a Freak, Innumeracy, ez az első 3, ezek ilyen light readek, tehát hogy ilyen könnyed olvasmányok azoknak, akik így egyáltalán egyébként nagyon jók, tehát hogy hasznosak, de hogy nem közvetlen data science-hez kapcsolódik, csak az ilyen statisztikás gondolkodást erősíti, és akkor ez a 3, még ez a Naked Statistics is ilyen átmenet, de ez is nagyon jó könyv, és akkor ez a Practical Statistics for Data Scientist, azt hiszem már a második vagy harmadik kiadása van, abban már Python is van. Ez egy masszív könyv, tehát hogy ebben minden benne van, ami a statisztika részről kell, mondjuk az első 2-3-4 évre. Nehéz olvasmány, drága olvasmány, azt hiszem valami 30 000 forintos könyv, de az O'Reilly könyvek elég drágák, viszont nagyon megéri. Tehát én annó megvettem, és tényleg ez egy olyan könyv, amihez mindig lehet fordulni, ha az ember statisztika könyvet keres. Van még pár könyv, amit ajánlok. Nézzük meg, találom-e. Igen, itt van még 7, erről is nyomjatok egy screenshotot gyorsan. Van átfedés. A Lean Analytics könyv nagyon jó üzleti gondolkodásra, ez is örökértékű, ez egy magyar könyv, Business Value in a Notion of Data. Ezt egyébként, aki Data Science Clubhoz csatlakozik, megkapja ajándékba. Ezt a könyvet, ezt magyar szerzők írták, ez is szerintem korszakalkotó volt a maga korában, és örökérvényű is egyúttal, ugye Naked Statistics ez volt. És ez az alsó 3, alsó 4, ezeket most így indulásnak, ezeket nem ajánlanám talán, ezek akik így mélyebben bele akarnak ásni a data science kódolás rejtelmeibe, ezeket azoknak ajánlom. Na, vissza a kérdésekhez. De a Békés Kézdi az nagyon jó kis könyv, ajánlom jó szívvel. Kell-e valami alaptudást hoznom a JDS-re? Mennyire nulláról megy? Nem kell alaptudás hozzá, angolul kell tudni, alapvető számítógépes ismeretek kellenek hozzá, és hát jól jön, hogyha egy domainben jó vagy, de igazából semmilyen alaptudás nem kell hozzá, tehát teljesen nulláról indulunk. Amit én javaslok mindenkinek, hogy annak idején volt felvételi feladat az akadémiában, most nincsen, viszont ezt a cikket, ezt mindenképpen érdemes szerintem mielőtt regisztráltok végigcsinálni. How to install Python SQL and Bash for non-devs. Ez a data36.com-on van fönt. Ezt is ki fogom küldeni e-mailben, és ezen, ha végigmentek, akkor 3 dolgot tudtok kipróbálni. Az egyik az az, hogy tetszik az én tanítási stílusom, a másik az az, hogy megvan-e a skilletek ahhoz, hogy végigmenjetek egy ilyen tutoriálon. Ez egy kicsit technikai tutoriál, de egyébként copy-paste-eléssel megoldható. Cserébe jó hosszú, és igazából itt az a lényeg, hogy elég precíze az ember ahhoz, hogy végig tudjon követni egy ilyen tutoriált. Csomó mindent le lehet ezzel mérni. Ugye, aki nem elég precíz, annak a kódolás úgyse fog menni, úgyhogy érdemes itt ezen a feladaton észrevenni, meg eleve azt, hogy mennyire kitartó az ember. Úgyhogy ezt a cikket, aki végigcsinálja, az gyakorlatilag kvalifikálta magát, hogy jó lesz a képzésen, de ennek is fogom küldeni a linkjét, How to install Python SQL and Bash for non-devs. Kicsit felhagyom meg, ezt is screenshotoljátok le, vagy berakom majd a webinár alá linknek. Következő kérdés. Szerinted egy áruházi eladóból is lehet data scientist, ha beleteszi a melót tanulásba, portfólióra, kihíváson részt vesz, stb.
Egyébként voltak áruházi eladók, sőt volt ö, autószerelő is a kurzusban. Mondjuk ő 4-5 éve volt, és ő amúgy elhelyezkedett data scientistként, azt tudom. Ö, de hogy igen, szóval, hogy az áruházi eladónak az a nehézsége, hogy nyilván tehát ott egy CV kérdés lesz, hogy hogy adod el magadat a piacon. Ö, Meg ugye azt mondtam, hogy alapvetően jó, ha van valamilyen domain tudásod egy adott területen, most úgy könnyű elhelyezkedni. Ugye itt az a kérdés, hogy az áruházi eladás közben milyen olyan domain tudást szedsz magadra, amit el tudsz adni aztán a munkaerőpiacon data science-szel kiegészítve. Erre én nem feltétlen tudom most a választ, de biztos vagyok benne, hogy van. Ö, Szóval, hogy nem lehetetlen küldetés, nyilván nehezebb, mint egy marketingesnek. Tényleg azt kell végig gondolni, hogy hogyan épülne föl a CV-t, hogyan tudnád átadni azt, hogyha te tényleg, tegyük fel azt, hogy elvégzed a kurzust, és a data science-ben nagyon ügyes vagy, akkor milyen cégekhez tudsz jelentkezni, és hogyan tudod eladni magadat a CV-vel. Ahogy mondtam, egyébként megcsinálták már többen is az elmúlt években, nem lehetetlen, de nem is a legegyszerűbb pálya. Még valamit akartam ehhez mondani. Igen, nyilván itt, amit írtál, hogy a portfólió építés, hobbi projektezés, ez nagyon sokat segít. Uh, nem tudom, pedig volt egy jó ötletem ide. Mindegy, elfelejtettem. Minden esetre a Gellért a kurzusban beszél ilyen témákról is, meg mindenféle egyéb finomságokról, hogy mondjuk aki szülési szabadságról jön vissza, annak nehezebb helyzete van a piacon, avagy sem, mint aki nem, meg hogy azt hogy lehet, amúgy általában az a válasz, hogy nehezebb helyzete van, és hogy ezt hogy lehet áthidalni. Ezeket a dolgokat, ez ilyen Q&A-ben felmerült. Használsz-e jelenleg valamire, következő kérdés, és bocsánat, akinek nem volt elég részletes a válaszom, mindenképpen follow-up kérdésben kérdezzetek nyugodtan, és visszatérek rá. Következő kérdés. Használsz-e jelenleg valamire saját vagy meglévő custom GPT-t? Mi a legfrissebbnek mondható hasonló eszköz, amit data science-ben hasznosnak találtál mostanság? Használok Custom GPT-t, tehát hogy promptoltam be magamnak GPT-t mindenfélére, kódolásra is, tehát hogy kifejezetten úgy van bepromptolva, hogy kódolásban nekem nagyon jól tudjon segíteni. Edzéstervet állítottam össze GPT-vel, meg étrendet, úgyhogy mindenfélét csináltam vele. Mm. Amire a legbüszkébb vagyok, hogy a Data Science Klubban az onboardingot azt egy AI gyors megoldás végzi, tehát ott egy kérdőívet kitöltenek a résztvevők, és az alapján rögtön e-mailben kapják személyre szabottan a ChatGPT, ott egy ilyen 8 oldalas promptból dolgozik a ChatGPT, 8A4-es oldal, hogy kapják rögtön, kitöltik a kérdőívet, és személyre szabottan, hogy ezzel a tananyaggal kezd, ezzel a funkcióval kezd, stb. Stb. Úgyhogy hát próbálgattam ilyen dolgokat, de többnyire csak a ChatGPT-t pötyögtetem, meg apizgatom. Junior Data Scientistként mennyire szükséges elmélyülni a statisztikában? Mm, Szükséges. Hát amit szoktam mondani, hogy ez kb. Ez az ilyen egyetem első év szintre, vagy egy ilyen emelt matekos gimi szintre kell eljutni, tehát valószínűségszámítást nagyon jól kell érteni, függvény, matematikát nagyon jól kell érteni, meg az ilyen leíró statisztikai alapvetéseket. Egyébként ezt a kurzusban az én alapanyagaim, meg a Krisztának az anyaga, az nagyjából lefedi, de hogyha még mellé megveszitek ezt az O'Reilly könyvet, amit mutattam, a Statistics for Data Scientists-et, akkor az a junior éveket azt nagyon fixen lefedi. Ja igen, az áruházi eladósra eszembe jutott, hogy mit akartam mondani, hogy ott igazából ami eszembe jutott, hogy az a nehéz most az áruházi eladóként, data scientistként elhelyezkedni, hogy elég hasonló ahhoz, mint mondjuk egy egyetemről frissen kijött ember esetében, hogy nehéz
határterületről releváns tapasztalatot mutatni. Tehát, hogy ha marketinges vagy pénzügyes vagy, akkor azt tudod mondani, hogy ó, hát igen, én Exceleztem, ami ugyan nem data science, de dolgoztam már adatokkal, meg gondolkodtam üzletileg, de most már amúgy tudok Pythonozni is, és ez a nehéz az áruházi eladóként, hogyha ott nem excelezel, vagy tehát, hogy ilyen jellegű elemzői feladatok így sincsenek, akkor nehéz az üzleti tudást is betenni mögé, de ha ez megvan, vagy ha az áruházi pozidat tudod olyan irányba vinni, hogy részt veszel ott az excelezésben, meg az elemezgetésben, meg ilyesmi, akkor az már egy előny tud lenni. Tehát akkor lehet, hogy ez egy több lépcsős folyamat lesz abban az esetben. Mm. Vissza a kérdésekhez, meddig lesznek a JDS felvételek megvehetőek? 2025. január 6, 22.00-ig, de örökös hozzáférés lesz utána annak, akik megveszik. Volt valami tesztfeladat, amivel ki tudom próbálni magam, hogy a JDS tudnám-e követni, azt hol találom. Ezt mutattam, de nem biztos, hogy a kérdés valószínűleg hamarabb jött, mint ahogy mutattam, de lehet, hogy valaki lemaradt róla, úgyhogy mutatom újra. Ez a How to Install Python SQL and Bash cikk a Data36 blogon, de ki fogom küldeni e-mailben is. Egyébként az összes tutoriálom ezzel a cikkel indul, tehát itt az SQL-esnél is az első anyag, How to Install Python SQL and Bash. Ha ezt végigcsinálod, akkor az nagyon nagy segítség lehet annak a megítélésében, hogy neked való-e a JDS, meg hogy szereted-e az én tanulási stílusomat. Milyen portfólió kell majd a következő években egy junior adatosnak? Na hát ez nagyon jó kérdés, csak az a baj, hogy erre nagyon hosszan tudnék csak válaszolni. Viszont azt hiszem, mintha erről már tartottam volna webináriumot, és vagy hát ez biztos, hogy tartottam, csak azt nem tudom, hogy publikus-e. Ha igen, akkor kikeresem neked. Igen, így van. Ugyanezen a YouTube csatornán van egy ilyen videóm, aminek közene vagy a Data Science portfólió, ami kiemel az álláspiacon, plusz második Data Science verseny start, azt lehet ignorálni. De hogy volt egy ilyen portfóliós előadásom, meg tervezek is még tartani. Most nagyon-nagyon röviden válaszolok azért erre a kérdésre, hogy ne csak egy webinárt hivatkozzak, szóval szerintem ott ugye minden portfóliónak az a lényege, hogy hitelességet adjon neked, hogyha odamész a felvételire, vagy még oda se érsz a felvételire, csak a CV-d van előtte a felvételiztetőnek, akkor azt mondja, hogy ó, igen, ez az ember beírta magáról, hogy tud Pythonozni, SQL-ezni, de honnan tudjam, hogy igaz ez? Hát persze onnan, hogy látom a kódját. Tehát olyan portfóliót érdemes építeni, amiben szerintem 2-3 projekt van, szépen struktúrálva, látszik benne az üzleti tudás, tehát hozzáteszel egy 10-15 szlájdos prezit, amiben megmutatod a legfontosabb tanulságokat, és amik szórakoztatóan, vagy legalább érdekesen mutatják meg a találásaidat. Tehát, hogy szórakoztató nem úgy értem, hogy egy ilyen humorbombont kell összeállítani, hanem hogy egy fogyasztható tartalom legyen, egy érdekes tartalom, ne pedig egy ilyen nagyon ilyen nyakatekert, értelmezhetetlen chart halmaz. Tehát, hogy egy ilyen prezentáció, meg egy szépen olvasható, jól struktúrált kód, érdemes úgy csinálni, hogy egy Pythonos projekt, meg egy SQL-es projekt, és témának meg olyat érdemes választani, ami téged érdekel, plusz pont, ha olyan, ami a felvételiztetőt is érdekli. Nyilván azt nehéz megtalálni, de itt majd a webináriumban, ami a csatornán van, mutatok egy olyan példát, hogy egy angliai kurzus résztvevő, őt nagyon érdekelte a randizás világa, mármint ilyen data science szempontból, tehát hogy az ilyen párválasztás, meg ennek a szociológiai háttere, ilyen online randi apphoz akart menni dolgozni, és ezért a hobbi projektje is egy online randi app adatainak az elemzése volt. Tehát, hogy ilyen szempontból azért lehet tudatosnak lenni, fel is vették a hobbi projektje alapján. Következő kérdés. Domain tudás mellett a data science eszközök ismerete, SQL, Python csomagok, statisztikai jövőben elvárt alapskill lesz, mint manapság az Excel? Mit gondolsz? Egyébként igen, én is gondoltam arra, hogy lehet, hogy az egész data science az lemegy egy ilyen Excel szintre, hogy mindenkinek hozzáférhető, csak lesznek azok, akik nem nagyon tudnak még képletet sem írni benne, meg lesznek azok, akik így profin ilyen
dashboard guruk, vagy ilyen spreadsheet guruk, és akkor mindent összetesznek benne, meg a saját otthoni költségvetésüket, meg kiviszi sétálni a kutyát is Excelben vezeti. Simán lehet, hogy a data science ennyire elérhetővé válik majd a következő néhány évben, és akkor viszont akkor meg minden munkában megjelenik. Ha eddig mással foglalkoztam, és ezzel a tanfolyammal akarok informatikába bekerülni, úgy érdemes? Hát attól függ, hogy mivel foglalkoztál. Ahogy itt fejtegettem itt már az előző kérdéseknél, hogyha valami határterületről, vagy releváns területről, vagy olyan területről, ami doménban erősen kapcsolódhat a data science-hez, akkor igen. Kódolói tudás ha nincs, az egyáltalán nem gond, tehát tényleg a nulláról tanulunk, de mondjuk jellemzően, akik élettudományi irányból, marketing, pénzügyi irányból jönnek, azok így jól, vagy üzleti irányból, azok jól szoktak teljesíteni, vagy tehát jól tudják használni ennek a kurzusnak az anyagát. De kódolói tudás nem kell. Valaki azt írja, csomó mindent kérdeznék, de az AI is válaszol. Hát igen, ez így van. A válaszoknak a megbízhatósága, meg a felelősségvállalás az más, mint ebben az esetben. Ha a munka mellett nincs heti 10 órám a kurzusra, akkor is érdemes megvennem a JDS-t. Arra gondolok, hogy tudok-e saját lassabb tempóban haladni. Persze, tehát, hogy ezt a tananyag örökös hozzáférés van, tehát, hogyha valaki 5 órás etapokban akarja feldolgozni, mondjuk akkor 9 hónap vagy 1 év alatt, arra is van lehetőség, meg utána akárhányszor újra lehet nézni, meg vissza lehet nézni. Következő kérdés azt mondja, hogy nincs kérdés. Szuper. Kérlek, rakd össze. Jaj, bocsánat. Rakd össze a kérdésémet, mert nem fér bele a szöveg. Hát bocsánat, igen. Sajnos ennek a szoftvernek van egy ilyen limitációja. De a rövid kérdésfeltevési készség az is egy külön skill. Mennyi ideig teltek fel kérdést a képzéssel kapcsolatban? Van egy ilyen kérdés. Írjál nyugodtan e-mailt, én igyekszem válaszolni mindenre. A válaszadási időm az nem tudom, hogy mennyire lesz erős, mert holnap data science verseny meg, de igyekszem tényleg így mindenre, amit remélem itt azért a legtöbb kérdést megválaszoltam ebben a Q&A-ben. Mit gondolsz a DuckDB hódításáról? A Lakehouse eddig a nagyvállalatok játszótere volt, ma megjelent a Duck Lake. Szárnyas Gábort ismered, de nem ismerem Szárnyas Gábort. Mit gondolsz a DuckDB hódításáról? Engem még nem hódított meg, de hallottam, hogy nagyon sokan használják, meg nagy sikerrel. Nekem a DuckDB az kicsit olyan, hogy én először akkor fogok vele mélyebben elmélyedni, hogyha oda kerülök egy olyan projekthez, ahol DuckDB-t kell használni. Egyébként tényleg nagyon jókat hallottam róla, és ez is egy tipikus példa arra, hogy volt egy eszköz, ami még néhány éve, nem is tudom, milyen konferencián hallottam róla, de tudom, a Budapest Data Fórumon hallottam róla néhány éve, hogy milyen menő cucc, meg egyre többen használják, és akkor meg kérdés volt, hogy akkor ez csak hype vagy nem hype, de úgy tűnik, hogy marad, és hogy tényleg menő dolog. Data Science klubtagoknak van-e kedvezmény az akadémiára? Hát sajnos nincs, vagy inkább úgy mondom, hogy nem nagyon találtam ki ilyen koncepciót, mert ugye általában úgy van, hogy a Data Science klubtagok, tehát a Data Science klub az akadémia utánra van pozícionálva, de nem tudom, azért dobj egy e-mailt, de hát igen, a válaszom sajnos az, hogy nem, hogy nincs ilyen koncepció kitalálva, csak kíváncsi vagyok, hogy ki kérdezte. Azért megírja egy e-mailt nekem. Mennyi gyakorlat van a JDS-ben úgy arányaiban? Kb. 80-90% a gyakorlat, 10% az elmélet, tehát nagyon hands-on a dolog, és a gyakorlat az nem az, hogy a böngészőbe kell beírni kódot, hanem tényleg azt a rendszert fogod használni, amit munkában is nagy eséllyel használni fogsz, tehát hogy saját képen fel kell installálni Python-os framework-öt, SQL-es framework-öt, vagy nem saját gépen, mert egy szerverrel fogunk dolgozni, de hogy teljesen gyakorlatias.
Valamit említettél a bónuszról a JDS-hez, arról lehet, hogy lemaradtam, mik a bónuszok. Igen, itt mutattam néhány kis minikurzust, a Gellértnek az anyagát, a Krisztának a statisztika mini kurzusát, a Radó Lacinak egy anyagát, amit a Data Science Klubból hoztunk át, illetve lesz egy ilyen Data Science hobby projektes kurzus is a tananyagok között. Sőt, egyébként még az AB tesztelős kurzusomat is bedobtam a csomagba, azt csak azért nem reklámoztam, aki beregisztrált már, az meg is kapta egyből, mert hogy annak az anyagát már feltöltöttem YouTube-ra is, de a cheat sheet-eket nem tettem föl YouTube-ra, szóval még az is bónusz, hogy az AB tesztelős cheat sheet-eket megkapjátok. De mondjuk azt mondom, hogy az értéknek a magja az azért a Junior Data Scientist Akadémia, meg néhány ilyen kiegészítő kurzus, ami szerintem így jól jön még bónusznak mellé. De nem olyan, mint az amerikai kurzusokban, hogy itt az alapkurzus, és akkor nem tudom, még kapsz 8 ugyanakkor a kurzus mellé bónuszban, hanem ezek inkább ilyen kis apróságok, de a magja az értéknek az akadémia. És a kérdések végére értünk. Na azért mostanra már lefelőződött a létszám, de nagyon jól esett, hogy 50 percig válaszolhattam a kérdéseiteket, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy ennyit kérdeztetek. Itt akkor mutatom még egyszer a linkeket, meg a teljes ajánlatot, tehát az akadémia teljes tananyaga elérhető. Ezt a webináriumot, ezt igyekszem még ma este feltölteni visszanézhetőre ide a YouTube csatornára, és fogok is róla e-mailt küldeni, ezt már valószínűleg inkább csak holnap, de még az is lehet, hogy holnap után. Minden esetre szerintem amúgy ugyanezen a linken elérhető lesz a webinárium, aki az elejéről esetleg lemaradt. Bármi kérdésetek van, dobjatok egy e-mailt. Igyekszem tényleg gyorsan válaszolni, de valószínűleg sok e-mailt fogok kapni, úgyhogy nem tudom, hogy pontosan mennyire gyorsan fogok tudni válaszolni, és, és igazából ennyi. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, remélem hasznos volt. Bármi feedbacketek van, azt is szívesen várom e-mailben. Egyébként egy hónap múlva újra jön egy webinárium, az a web scrapingről fog szólni. Az lesz a júniusi webinárium, de még ezt nem akarom nagyon elspoilerezni. Köszi szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és akkor szép estét mindenkinek. Sziasztok!